Hát, üdvözletem! Hello, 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 hello! Egy pillanatot kérek, srácok. Jó, hát eset nem egy pillanat, mert most még készülődünk, baszki. Készülődünk, de amúgy jól állunk, szerintem. Ja, csak még át kell kapcsolgassuk egy-két cuccot. Oké, és ez jó lesz. Ez a szegény kunai, ez már gyökeres részévé lépett elő ezeknek a streameknek. Nem baj, lehet vele szórakozni, az a lényeg. Nagyon szép. Na, ennyi. Oké, és gyors check. Gyors check, az mindig jó a gyors check. Nem. Jó. Oké, minden a legnagyobb rendben van. Azt fogjuk csinálni, hogy ezt ide áthúzzuk. Így. Szépen, okosan, szentimentálisan. Ide. Így bal oldalra. Úgyse ezt fogjuk alapvetően használni, hanem ezt szeretném még ide áthozni. Ide. Hoppá. Ezt meg össze kellene itt kicsinyítsem, bazd meg. Számítógép, légy szíves, hát működj együtt velem. Hát csak az egyik ablakot, bazd meg. Jó, tud érdekes dolgokat csinálni ez a gép, jó van. Ezt szeretem. Hát túl egyszerű lenne, annak mi értelme lenne? Jó. Nagyon jó lesz. Oké, és szerintem akkor induljunk. Jaj, launch, baszki. A izét is be kell állítsam gyorsan. De az már nem probléma. A játékot. Bam. Ezek a live wallpaperök egyébként kurva jól néznek ki. Csak szeretném jelezni. Okés. 17:00. Az már elmúlt, de nem baj. Bam. Hello! Kicsikét össze húzom magam. Hello, sziasztok! Ez ilyen kis... Kicsit itt vagyok, látod? Megköszönésnek. Várjál? Tudod mit? Ennyi volt a beköszönés. Megyünk egyből a game-re. De jelen még nincs game. Várjál. Mindjárt lesz. Ez az. Ez lesz a jó, srácok. Ez a fasza. Azt mondja. Gyors jöhet a game. Csak ezt mindig átállítom. Semmi probléma. Hoppum, ott is vagyunk. Hát picit összép húzom nektek, jó? Na, most már mindent is tökéletesen láttok, ezt a facecam az így... Nem jó. Ez hogy néz ez ki így, vázzany? Bam! Hibátlan. Na, hát akkor most már tényleg kezdhetjük. Üdvözlök mindenkit! Ezt ide lebaszom. Emeletileg ez így jó. Az is jó. Minden jó. Inkább mi nem jó, az a kérdés. Szevasz Peti, aki Laci! Üdvözöllek itten, meginten. Minőség... 1080p 60 fps, nagyon szép, ez is megvan. Ja, már ott van a kamera, egyre megszoktam, hogy mindig ott volt a kamera, most már ott van. Üdvözletem. Ja, na, töltsünk be. Elméletileg jött frissítés a játékhoz, de nem hiszem, hogy annyira nagy cucc lenne, mert még nem is vagyunk ott. Tehát, hogy még be kell éljük magunkat egyelőre, úgyhogy neked ez szerintem annyira nem fog most hatással lenni ránk. Persze, ha tudnám, melyik gombot kell megnyomni, ugye? Az segítene. Azt mondják, hogy az segít, hogyha tudod, melyik gombot kell megnyomni.
Na, hát nagyon örülünk ennek. Nem tudom, hogy hol fogunk, nem tudom, na, várjál. Mindjárt mondom. Nem tudom, a mikrofon azt szerintem jó. Hangerő az jó. Jó, szóval, tervek mára. Ezt a szigetet, amit a múltkor elkezdtünk, mondjad már. Amit a múltkor elkezdtünk felfedezni, azt már felfedezzük, azt mindenféleképpen annak már befejezzük a felfedezését. Aztán szerintem igazából, figyelj, utána azt felfedeztük, akkor folytathatjuk a main story-val, nem? Amúgy alapvetően szerintem simán folytathatjuk a main story-val. Ja, jó van. Jó lesz ez így. Egyetlen pillanatocskát kérek még, srácok, hogy itt megnézek valamit. Visszanézek, de szerintem jó lesz. Ja. A legfaszább, és még annál is jobb. Na! Üdvözlök mindenkit, hello, sziasztok! Ti kis Genshin Impactosok. Kicsit feljeveszem a hangerőt, hogy érezzek valamit a hangerőből. Maxon van? Nem. De maxon van. Jó, minden. Na. Azt mondja. Jutalmakat gyűjtsük be. Sok-sok primogem. Nagyon szép. 100 primogem. És még ez, és még ez. És itt már nincs semmi. Nem baj. Itt kapok valamit? Jelenleg nem. Miket kell csinálni? Ó, itt is vannak küldetések. Á, itt is vannak küldetések, jó. Reunion Blessing, meg minden lófasz. Jó, mindegy. Azzal fogjuk kezdeni. Ezt a Kunait arrébb akarom egy picit. Mr. Kunai, igen, ő már egy ilyen visszatérő szereplő. Vele szoktam baszakodni, amikor éppen nincs semmi dolog. Gyorsan mélyeinket megnézzük, mert kapunk sok-sok-sok cuccot. Igen, bizony, hogy kapunk sok-sok cuccot. Srácok, tudok ma csinálni egy multit? Egy multinak csinálnánk, az örülnék. Egy vízre gondoltam. Még mielőtt ezt megnézzük, itt kinél van felkiáltójel? Gorú. Ja, őt megszereztük a múltkor, ja. Gorút. Itt pedig a logint begyűjtjük. Valamint gyorsan déliinkre is rámegyünk. Azt akarom megnézni, hogy milyen újdonságok vannak, mert elméletileg jött azóta egy update, mióta utoljára nyomtuk. Ja. 2.4. Aha. Fleeting colors in flight. Ez, őket ismerem, őt nem ismerjük. Vagyis hát ti lehet, hogy ismeritek, én nem ismerem őt. Mindegy. Majd megtaláljuk, kitaláljuk ki ezt. Na, hány százalékra találtuk fel ezt a múltkor, ezt a mapot? Maprészt, ezt a szigetet. 33%-ra kifulloztuk a múltkor. Jó. Még mielőtt tovább fullozzuk, én a déli misonyaimat meg szeretném csinálni. Ott van 1, 2, 3, 4. Jó, megvan mind a 4. Okés. Ez ott van lent, szóval ide fogunk teleportálni, mert tudunk repülni, akkor átrepülünk oda, és akkor gyorsan megcsináljuk azt a déli misonyünket. És akkor kapunk sok-sok cuccot, és akkor tudunk nyitni egy multit, valószínűleg, remélhetőleg. Én nagyon örülnék, ha tudnék nyitni egy multit. Amúgy mi a helyzet, srácok? Hogy telt a napotok? Meg ilyenek. Nekem nem volt túl izgalmas. Azt mondja. Várjál, nem. Várjál? Ja nem, itt fel kell mászni. Jó, itt van a vizes boss. Itt van a vizes boss. Jól telt? Na, örülök. Az a lényeg. A pozitivitás az fontos. Mindig ezt szoktam mondani egyébként. Munkában is, én már dolgozok. Munkában is mindig positivity. Positivity. A pozitivitás az fontos. Anélkül nem lehet élni a mindennapjainkat, srácok. Muszáj pozitívnak lenni. Hopp, random event. Hol van az a random event? Nehogy lecsúszszál, csajt, mert itt kapok sokkot. Feljebb van, jó, feljebb van. Defeat the Fatui Agent. Fatui Agent.
Pessimista vagy? Nem. Bár mondjuk, hogyha szeretsz az lenni, akkor figyelj. De hogyha meg nem, akkor ezt magad döntöd el, hogy mi vagy. Jó, mondjuk ez sem... Tehát, hogy értem én, hogy nem. Mert nekem is voltak ilyen időszakjaim, amikor azt sem tudtam, hogy mi van. Tehát azt is megértem, hogy ilyen szarkedved van. Olyan is volt már velem. Szegény fatui agent. Meg lett erőszakolva, mint állat. Add ide a húst. Nem tudom, most még gyűjtögetem a húst, mert már nagyon rég főztünk már, de nem baj. Ha majd egyszer főznünk kell, akkor legalább egyből lesz húsunk. Nem szeretem azt mondani, de én ilyen vagyok. Figyelj, ezt is megértem. Gyors tűz! Gyere ide! Hús! Elfeti, Dominik, elfeti. Hova tűnt az a random event? Ja, már meghalt. Jó, az a fatui agent volt. Srácok, be kell induljanak az agyszállaim, mert azt se tudom, hol vagyok. Nem, nyugi. Azt mondja. Itt van lent. A fishül... Ja, igen, az azért van nálam, mert elektrós. Kell egy elektrós karakter, ugye? Oda az elektrós szigetre, ja. Azért van nálam fishül. Néztem, hogy miért van nálam fishül? Childe, ez nem volt azért olyan magas. Mi volt ez a sok HP damage? Hello? Nem mész vissza, hülye gyerek. Menj már innen. Menj innen. Ó, hogy pusztuljuk innen. Janusa, ó, jó vagy. Szia, darálok mindent is. A múltkor Inazumával még nem találkoztam olyan kihívást jelentően amikkel, de szerintem inkább ezt hagyom is. Szerintem már azon a szinten vagyok, hogy... Vagy vagyunk, hogy nem fog jelenteni semmi kihívást. Talán az olyan domének, az ilyen 90-es domének, amiket gyorsabb megcsinálni több emberre. Talán azok egyedül kihívást jelentenek majd. És hát azok biztos azt jelentenének. Meg talán az Abyss az fog. De amúgy már nagyon nem fog semmi azt jelenteni. Aminek nem tudom, hogy örüljek-e, mert legalább nem kell szarakodni semmivel. Szóval végül is, ha úgy nézzük, akkor igazából ez egy jó hír. Oké. Itt van a vége. Várjál, nem ehhez vizes kell, ez pont, hogy childe kéne, nézd csak. És bum! Ott is van. Az elektrós világ... Vannak azt hiszem elektrós világok, azt nem tudom melyik karakterrel lehet megcsinálni. Hello! Szegény. Hát, bátya. Remélem jól aludtál. Kell a láda, csak azért. Hát ide most pont, hogy zhongli kéne. Bár mondjuk nem. Az ilyen kis sziklákat az sehova is szét tudjuk szedni egy másodperc alatt. Bam, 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 és bam, és bam. És cak, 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 meg vagyunk. Ha mennyi Primogemünk van, azt meg akartam nézni. Primogem? Bár most úgyis fogunk kapni még Primogemet a összes déli missionnél, szóval igazából majd megnézzük akkor. Szia, kutyus! Mi a baj? Igen, most meséld el életed történetét.
Oké, megoldjuk. Megoldjuk neked. Nem kell idegeskedj, srác. Ezt fogjuk csinálni, hogy... Ameddig nem vagyunk Inazuma szigetén, addig szerintem átváltok. Átváltok a Albedo és Zhongli. Igen. Albedo és Zhongli Spartingra átváltok, mert is ne. Mert hát bazdmeg saját országába hadd legyek már az emberünkkel. Érted? A Raiden Shogunt azt meg kell szerezni. Alapvetően azt meg kéne szerezzük a Raiden Shogunt. Várjál, jött új karakter most ezzel az update-tel? Vis? Na, ugyanazok a bannерök vannak. Várjál, meddig tartanak még a bannerök? 4 napig? 4 nap, 21 óra. Aha. Még 4 napig vannak ezek a bannerök. Jó. Akkor már lassan jönnek az új karakterek. Oh, hello! Feel this ancient power. Burst forth. Menj már innen! Te meg a faszom pajzsot, hát széjjel darálnak a faszom meteorita. No time to lose. Leesett. Megyünk vissza akkor Misternek, megmondani, hogy megcsináltuk a cuccait. Mister, hello! Megcsináltam, amit akartál. Nem tudom most pontosan mi volt, de az életed története volt, ha jól emlékszem. Igen. Ja, jó volt, tetszett. Akkor visszacsapottunk. Na hova? Inkább ide, mert ez... mindkettő magason van, nem baj, menjünk el. Már miért is ne, érted? Csak én érzem úgy, hogy tényleg orhangon van. Pedig beteg nem vagyok, na mindegy. Érdekes dolgok ezek. Nagyon szépen haladunk az ég fele. Amúgy... kéne építsünk lehet még házat építeni? Vagy ezt nem ezt akartam, de ezeket most rákattingatok, hogy ne legyen ott az a piros felkiáltó jeles izé. Mert engem az idegesít kicsit. Most mondom. Az, nagyon jó. Bam. Na, van még? Nincs, jó. Szóval lehet még házat építeni? Én akarok magamnak házat építeni. Valahol, azt hol kell megnézni? Az eventeknél, nem? Tényleg óragon van? Bassza meg, bocs. Még tegnap lehet azért. Lehet azért, mert tegnap kicsikét, hogy mondjam. Az volt, hogy hát lekéstem a buszomat megint, azt megint volt TikTok egy live arról, hogy lekéstem a busz. És a hidegben kellett este menni. Hát igen, nagyon jó volt. Ezek adnak primogemet. Na, akkor azokat is megcsináljuk. Most rámegyünk a primogemekre, srácok. Azt akartam megnézni. Szemes Bazs! Köszi! Üdvözöllek! Na ezek! The Moon Betsy Deep. Na ezek már valami kihívást jelentőknek néznek ki engem. Várjál? A Teapot to Call Home Part 1. Every journey has its final day. Don't rush. Jó, ezt majd meg kell nézzük, hogy lehet házat építeni. Mert fogalmam sincs. Hogy kell házat építeni. Én abból már kimaradtam abból a buliból. Rise. Orders given. Orders received. Just brace yourself. This is gonna hurt. Coming to be. Witness my great undertaking. Imádom a Albedo-t. Egy állat. Solidify.
Szü. Halál. Várjál. A childomat azt, ugye hétfőn volt utoljára Steam. A childomat az, neki a propelleres könyv kell, ugye? És hétfőn volt, azt hiszem, olyan domain. Az ma nincs. Ma nem olyan propelleres volt? Ma úgy emlékszem, hogy hétfő csütörtököt írt, meg pénteket talán. Propelleres könyv. De! Az ma! Jó, easy. Jó, gyorsan ezeket ledaráljuk. Gyors, akkor igen, akkor kiegészül még egy ponttal a mai céljaink, listánk, menetrendünk. Gyors megcsináljuk a déli missionöket. Aztán nyomunk azt a 2 triát, lenyomjuk zhonglival meg gányúval, hogy kapjunk még primocsemet. Aztán pedig propelleres könyveket gyűjtünk childnak. Felhúzzuk a egyik talentjét még. Nem tudom, hogy maxosra, de nagyon maxos körülre. És utána folytatjuk Inazumet. Mit csinálsz? Hogy tudtál eltalálni? Még bele is mozogtam, hogy direkt ne találjam. Menj innen. Na, még több. Mint abba beleszaladtál, kisfiam. Úgyis van. Ezeket meggyűjtjük, mert fejlesztésekhez jó lesz. Már csak akarok már szintet lépni 33-asra egyébként. Vagy 33-asra, ja, az kicsikét alacsony, 55-ösre gondoltam. Várjál? 100 000 mora, azt elfogadom. Na, jól hangzik. Jó. Jó. Még... már is van a daily missionünk. Jó, akkor viszont ide teleportálunk. Elméletileg van olyan kristályom elég, szóval tudunk csinálni olyan duplázót. Ja, duplázó volt, igen, duplázó, jó. Visszajönnek így a dolgok. A duplázó. Jött... Várjál. Jó. Duplázó kell, duplázó, még hozzá. Elméletileg csak 3 darab volt a maximum még annó. Nem, 5 darab volt a maximum, ami lehet nálam egyszer, és már több van, mint 5. Mennyi van nálam? 3. Most már 5? És akkor most már egyet se tudok készíteni, ja? Nice, okés. Legyen srácok az, hogy először menjünk... Events. Test run. Legyen zhongli, mert az megvan. Vele tudom, hogy kell darálni az ellenfeleket. Gányúval nem tudom, mert ő nincs meg. Adjad játék. Igen. Nem a föld a kedvenc karakterem, az a baj, mert a karakterem a kedvenc elemem, mert nem lép reakcióba semmivel. Semmelyik elemben nem lép reakcióba. Mert, na látjátok, most is itt van egy tűzelemi ellenfél. Hogyha most mondjuk egy vízelemivel lennék, akkor lenne Vaporize-om. Hogyha egy elektrós, akkor Superconductom. Azt hiszem. Vagy nem, az a fagyásos. Mindegy, az a lényeg, hogy a földdel nem tudok. Látjátok, csak a Crystallize. A föld az mindegyik elemet csak Crystallize-zel lép ugye akcióba. Ez meg annyi, hogy lesz pajzsom. Nem kell pajzs, ha már olyan szinten fel vannak fejlesztve a karakterek hogy már annyira HP ilyen pajzsra nem lenne szükségem. Arra lenne szükségem, hogy damage-eljek.
Miért ilyen? Ja, már 80-as a zhongli. Hopp, vissza. Szegény. Kapta. Néztem, hogy miért ilyen gyenge zhongli. Hát mert gondolom a triálba gyengítve vannak a karakterek. Valószínűleg. Ez level? Nem level. 4 csillagos, jaja. Kell. Pedig úgy nézett ki, mintha 5 csillagos lenne. Most az előbb a benne rajta volt ugye az arca. Azt hittem, hogy 5 csillagos. Na hát és Gányú. Gányú az nincs meg nekem sajnos. Azért nincs meg Gányú, mert én inkább mert körülbelül ugyanakkor jött ki, mint Shao, és én inkább Shao-t akartam. De nagyjából így emlékszem. Ilyenkor csinál egy ilyen fieldet, ilyenkor meg konkrétan mindent is... ja nem, ilyenkor csinál még egy nagyobb fieldet, ami meg lövöldözi egyfolytában a jeget. Ja. Jó ez a Gányú. Teljesen jó. Teljesen jó ez a Gányú. Kár, hogy nincs meg. Figyelj, most csinálunk majd egy multit. Ki tudja, lehet, hogy kijön. Lehet, hogy kidobja a játék. Bekrémeljük. Szép. Csináltunk duplázót, ugye? Süssünk egy kis kaját. Ez a sütés nem fog soká... Adeptuszolást tudok csinálni? Mi nincsen? Igen, ez nagyon értékes cuccok kellenének. Bár igazából csak hem kéne. Hát, ezt így elkezdjük, aztán majd megcsinálja magának. Csináljunk olyat, amihez olyan kaja kéne, amihez nem kell se rák, se... Mi ez? Mi ez? Ezt hogy hívják? Ez kaviár, nem? Vagy nem tudom mi az. Mindegy. Ilyen se kell hozzá, meg gomba se. És életet ad mondjuk. Mondjuk egy ilyet. Ezen még nincs meg az efficiency. Mennyi kell hozzá? Ja de autókuk, azért mondom, hogy már megvan az efficiency, csak felrakta, látod azt a special is. Azért néztem meg, hogy nincs meg hozzá az efficiency. Konkrétan a fele kajáknak megvan az efficiency-je. Vagy efficiency az meg professi, nem is tudom, hogy miről beszélek. Ennek meg tudnánk csinálni a professziát most? 4x4 az 16. 5 darabot tudnánk csinálni? Nem. Úgyhogy nem csináljuk. Kaja. Olyan kell, ami HP-t ad mondjuk te. Jó, de ezt használ ilyet, ez nem jó. Ez jó, mert ez csirkét használ. Mindegyiküknek ugyanaz a bónuszhoz szóltak minden. És még bónuszt is kaptam. Yes, ez pedig dobozt kéne gyűjtsünk. Razor. Légy szíves, csinálj egy special dish-t. Hát nem csinál, rohagy, még nem csináltál. Hát ebből van, de nem szoktak meghalni a karaktereim, szóval nem is kell igazából. A Jewelry Soupnál már megvan. Valamelyik, aminél nincs meg a professzia, és most meg tudnám készíteni a professziát. Ezek a 2 csillagosoknál meg szokott lennie. Jó van. Akkor. Én köszönöm szépen. Wow. Nice. Van valami, amit tudnék veled megcsinálni? Ó, expedíció, de tényleg tudnám küldeni. Várjál, milyen expedíciók vannak? Nem. Na, hát mondjuk az a morás az nem volt rossz. Ezek kajákat gyűjtenének, jó, akkor gyűjtsünk kaját. Igazából tök mindegy, kit küldök, nem? Várjál, ki az, aki egyáltalán nincsen felhúzva? Mondjuk azokat lehet, hogy... Jó, nem küldök senkit. Ezeket tudom én is gyűjtögetni, most azért nem kell, hogy elküldjem őket. Szép. Hagyjad még a cuccaimat. Köszi.
És akkor gyorsan a duplázót megcsináljuk. Ez micsoda? The World Quest. Mutasd. Mi ez a World No time Quest? to lose. Ezt meg kell nézzük, nem tudom mi az a World Quest. Nálad tudok valami újat csinálni? Ja igen, most megmondja, hogy hol vannak a órok, ezt lehet nem akartam megnyomni, mindegy. Nem baj, most már legalább azt is tudjuk. Azt akarom tőled kérdezni, hogy minket állítsz be, azok szarok szoktak lenni. Ja. Aztán miket tudnánk most csinálni? Az tök jó újítás, hogy így ideírják, hogy miből készül micsoda. Ez annó még nem volt benne a játékban sajnos. Majd, hogy amikor... Ja. Jó, hát ezeket nem tudom megcsinálni. Azt tudjuk csinálni, hogy... Hol van az a World Quest? Az valahol itt volt, nem? De várjátok? Ez a... Reputation level, ugye? Ja. Igen, ez a World Reputation. Vagy hát a lőés. Ja. Azért mondom, hogy... És látjátok, ez is azt a szimbólumot, vagy nem látszik. Itt is ugyanaz a szimbólum van, mint azon a szigeten, Inazumában valahol... Hol volt? Itt. Nem? Nem, hol volt ez a szimbólum? Itt. Szóval szerintem az meg... szóval itt lesz szerintem Inazumának a Reputation-os cucca. De aztán ki tudja, lehet, hogy nem. Majd ezt még kitaláljuk. Most viszont azt a World Quest-et akarjuk megnézni. Igen. Értem. Jó, ez most a csaj szerintem valamit akar, hogy elvigyünk Inazumába. És vagy visszahozzunk onnan. Letől. Levelet szeretne. Jó, elviszem neki persze. A letter. Kinek kéne elvigyem? Ide. Ide kell majd. Jó, akkor majd, hogyha megyünk vissza Inazumába, ezt odaadjuk a... Jól értettem, hogy az apukáját mondta? Nem tudom. Ezt majd neki odaadjuk, viszont nekünk van itt egy olyan... Pörgős. A pörgő kell nekünk, azaz. Várjátok csak. Jó. Szóval belépünk. Nice. 88-asat csinálunk. Nyilvánvalóan. Viszont... meccselve, mert... ezek a legnagyobb domének, ezeket... Hát... Nem mondom azt, hogy lehetetlen, mert szerintem meg lehet csinálni biztos egyedül is, de sokkal hatékonyabb csapatba csinálni. Szóval ezeket a nagy doméneket, ezeket csapatba fogjuk megcsinálni. És azt hiszem, ennél pont nem childe kéne szerintem ehhez, azt hiszem, jól emlékszem, hogy zöld. Zöld, bazd meg, zöld. Vízelműek az ellenfeleink, ugye? Gyors, változtatunk karaktert. Milyen... Várjátok, van Celestial... Hát én egy albédóval besegítek, figyelj. Mehetünk? Videót raktál fel? Milyen videót? TikTokra? Na várjál. Exorcism uses thaumaturgy and martial arts to conquer evil. There are other means to the same end, but they are not the true way. Igazából ráérünk.
TikTokra. Heart be pure, evil be erased, mind be purged, world be... Frosted altar. I always forget that last part. De várjál, Frosted altar, akkor ezek... akkor viszont ezek izések szerintem. Ezek szerintem, mondjad már, fagyosok. Akkor viszont Childe mégiscsak jó lesz. De! Várjál. Mindjárt megnézem a teljes videót, már az index képét láttam, az már tetszett. Mindjárt megnézzük a teljes videót is, csak... Ja, azért mondom, hogy ezek krájós enemik, azokat Childe is szét tudja csalálni. Az egyetlen enemy fajta, amit gyűlölök, az a víz. Mert azokat nem tudja szétdarálni. Szevasz, Fisül! Mi a helyzet? Na, jöttek már bátyák, vagy mi van? Gyere. Hogy hívják azt a karaktert? No time to lose. Azt hogy hívják azt a karaktert? Most nincs maga neve. Elfelejtettem. Master... Vagy Grandmaster... Fú, nem jut eszembe a neve. Meg kell majd nézem. Na, hogy is volt ez? Brace yourself. This is gonna hurt. Hát látnám a Childe mégse a legjobb megoldás így a fagyosok ellen. Lehet jobb lett volna mégiscsak az az albedo. Bár mondjuk figyelj, fizikát azt úgy adom nekik, mint állat. Nincs semmi staminám nincs. Na, hát ezt tökéletesen elnyomtam. Hallod, miért nincs staminám? Nincs staminám. Ez miért van? Ja, most ez a víz, ez nem fog sokat segíteni. Nem baj, én megpróbáltam. Figyelj, fizikát még adhatok nekik, nem? Alapvetően. Mondjuk ezeknek már lent van a pajzsa, úgyhogy igazából. Hát nem, a víz az nem viszi el a pajzsukat. Nem baj. Most mindjárt lent van a pajzsa. Na most! Na, ez már jobban tetszett. Na, látjátok, ezt mondom, tehát, hogy négyen is milyen lassan csináljuk ezt egyedül. Egy ember, úgy, hogy még vissza is van idő a korlát. Ezt egyedül egy ember nem tudja megcsinálni. És én pedig mindjárt meghalok, amit nem szeretnék, úgyhogy egy picikét visszább jövök. Ugye nem rám jött. Nem engem szemelt ki, ugye? Jó, nem. Kaja. Kaja, kis kaja. Nehogy visszajöjjön a pajzsam, mert akkor ideges leszek. Impossible.
Vissza fogja növeszteni a pajzsát. Jó, nem? Yes! Nem! Nehogy! Nem beszéljünk erről, jó? Bazd meg. De hogy? Ezt hogy a picsába? De várj, hogyha ez a kétszeres bónuszon van, akkor duplázott az... Nem baj, duplázott aznak akkor is. Kapja be a kétszeres bónusz. Még nem néztem meg, most fogom megnézni. Ó, hát köszönöm szépen. Ez tetszik. Ja, most nézem a videódat, ez igen. Ez tetszik, köszönöm szépen. Kösz szépen. Szóval, hol tartottunk? Albedo mit rajzoltál? Ó. Nice, nice. Most viszont, most Albedót fogom hozni. Vagy lehet, hogy kéne inkább valami olyasmit, amivel jobban szét tudnák darálni, ez nem így. Hát... Ez a baj, hogy... Bár mondjuk a csicsit hoznék... Ja, de krájók azon nem még bazd meg. What of you? Shalningat. How about a quick break so I can sketch this beautiful Shalninggal tudnék talán legtöbbet segíteni. Viszont szegény Shalningnak olyan kicsi a... a atakja. Hogy ez hihetetlen. Gyerünk, gyerünk baby. Hiszek bennetek. Albedót néztük, srácok. Most éppen Albedónak csekkolom le a szép-szép haját. Még miatt így másra gondoltok. Albedó, milyen jól néz ki ez a séró, de ez hihetetlen. Hú, hát ez hihetetlen. Jó van. Na, csapassuk már. Itt az idő, menjünk. Menjünk. Accept. Hozzak 10-es karaktert. Ne, hozok Albedót, az segíteni fog. Azt higgyétek, ez segíteni fog. These bombs, so heavy. Because these bombs are so heavy. Na most mi van már? Mi nem tetszik? Én nem tetszem? Cleo is a brave girl today. I found a really weird looking lizard. Want me to show it to you? Tök aranyos ez a Kli. Jó, bazd meg, akkor hogyha én nem tetszem, mert biztos én nem tetszem, jó? Akkor átváltok, mit tudom én, Shalningre. Biztos én nem tetszem. Biztos én nem tetszem neki, nesze bazd meg, akkor átváltok. Mire váltsak át, mit tudom én, átváltok Shalningre, tessék, Shalning jó lesz? Vagy, nézd meg! Átváltok, ez jó lesz. Do you want to come fish blasting with me? I'll get grounded for a whole day, but it's way worth it because the fish taste so good. Mit ír What ez? of you? How about a quick break so I can sketch this? Na, ez már tetszik neki, jó van. Azt le se szállja, hogy nem fog tudni konkrétan semmit csinálni, mert
Szerintem nincs is kard. Ja, de be van rakva kard. Jó. Hát nem én leszek az MVP, azt hiszem. De nem baj, adom nekik a buffot, jó? Az. Szeretjük a buffot, ugye? Reméljük még mindig olyan jó Bennettnek a buffja, mint régen volt. Milyen erős, várjál. Bennett mennyire vagy most erős jelenleg? 995. Egy 1000-es? Hát egy 1000-es az... nem a legerősebb. Viszont lehetne rosszabb is, figyelj. Alapvetően. 1000-es atak az még... Ja, azaz. Hello! Shalning, gyere már! Let's go! Ja, most csak 3-an vagyunk? Nem baj, 3-an is tudjuk csinálni szerintem. Nem biztos, de... Ki tudja. Aha. Elfelejtettem, mert Bennettnek nem olyan sok a HP-ja, mint én azt szeretném. Oh, bazeg! Jézus úristen, mi történik itt? Srácok, valaki segítsen! Hát nem olyan rossz a damage. Amúgy nem hozzunk rajtuk olyan rossz számokat, csak nagyon kapom. De gyorsan halnak, figyelj! Jó. Gyorsabban halnak, mint az előbb, úgyhogy azt hiszem, hogy ez egy jó szett. Jó. Jó, mégis megérte Bennett eljönni. Jó ez a Bennett. Considered resint használunk. Nagyon szép. Megnézzük, hogy mennyi kell a childnak, de szerintem már nagyjából köböl kezdünk ugye a jó tartományba belépni. Azt mondja, talánc, és melyiket akartuk fejleszteni? Ez. De nem, én ezeket akarnám. Nem, ne lépjegetjetek már jobbra-balra. Ezt akarom. Kell még 14 darab aranykönyv. Ja, de ez az utolsó lesz. Halljátok, ha ezt most felhúzzuk 10-esre, az már max. Az már maxos szint, bátyják. Ó, hát akkor ezt mindenképpen kell. Mennyi van most? Going out into the world and investigating, turning Hol the vannak a unknown into könyvek? the known. Itt vannak. 2. I miss this feeling. És 3-ból lesz... 1, ugye? Egy 3 kisebből lesz egy nagy, várjál? Azt mondja, hogy... Az 6 könyv. Mert... 3x5 az 15, ugye? És az 18. Akkor abból lesz... 6. Az 8. Hát kell még menjünk. Még mindenképpen kell menjünk, de nem baj, ez a... Feljebb húzok egy kicsit izén. Várjátok, hol van a Bennettem? Most húzunk fel Bennettem, mert...
Egyrészt annyi moránk van, mint a pusztulat, másrészt meg szükségünk van most Bennetre, szóval húzzunk rajta. Rohadjál meg! Nyugi. Oh, ow. What if that De akkor come from? viszont várjál már. Akkor inkább elbaszom ezeket, How about a quick break so I can elnyomom sketch ezeket a this kicsiket. beautiful scenery? Arra gondoltam. 78-as. Bam. Benny's adventure team, assemble! 80-as Bennett. Feljebb nem tudom húzni, de 80-as Bennett az erősebb lett, figyelj. Tehát alapvetően erősebb lett, úgyhogy nem mondhatsz semmi rosszat. Mi bajod van a Bennettemmel? Jó ez a Bennett, hidd, de adom a buffot. Nézd meg, mindenki 10-es The karakterekkel jön. truth of this world. Mert azt akartam mondani, hogy elfelejtettem annak a karakternek a nevét, azt hogy is hívják őt. Most nem jut eszembe, de tudom melyik karakter, az is egy jó karakter. Hu Tao. Ja, Hu Tao az. Kicsing. Vagy ja, gyere már. Jönnöd kéne már. Benny's adventure Benni, milyen artifacteid vannak neked, Muti? Toodaloo. Artifacts? Totoko, where are you? That's gonna hurt in the morning. Elemental Mastery, erre nincs szükségem. Mint hogy a izére nincs szükségem. Inkább berakunk 2 ilyet. Jaj, nem tudom berakni, mert már kombatba vagyunk. Got it, man, got it. My sword from the shadow. Off we go. Out of the way. Hát ez a Bennett, ez veszélyesen keveset sebez, de nem baj, majd mindjárt fejlesztünk az artifaktjain is. Off we go. Incoming. Nem kellett volna meghalljunk. Ja, ez ennyi volt? Jó. Na mennyi aranyat kapunk? Egy 3 aranykönyvet kapunk? Nem kaptunk aranykönyvet, bazzeg. Unblock, nem kaptunk aranykönyvet. Létezik ilyen? Nem baj, ez most már gyorsabb lesz. Mert most ezek már jó emberek, akikkel vagyunk. Kivéve, hogy ezt az artifaktaimat most átrakom a picsába. Ezt átrakjuk neki, és berakunk még gladiátorból neki egy... Melyikkel? Energy... Hogy mindig félbe szakítotok, de ezt miért van így berakva a játékba egyébként, hogy amikor kilép valaki, akkor félbe kell szakítani? Jó ez, mi? Biztos jó lesz. Berakok neki egy ilyet mondjuk. Ide pedig berakok neki egy faszát. What a view. How about a quick break so I can sketch this beautiful scenery? Critical damage eset, ja. Vagy ez Elemental History és Critical HP és HP. Inkább ez. Ez jobbnak tűnik. Nagyon szép. És akkor most van így egy case piece Wanderers és 2 piece atakos. Akkor ez azt jelenti, hogy... Ez még mindig gyenge. Hogy lehetsz ilyen gyenge, baszki? Bennett?
csináljak veled? Ez energy recharge-os ez a kard. Az jó. Energy recharge-os kardot szerintem nem fogjuk lecserélni. Van más jobb? Critical rate-es, attackos. Nem, Bennettnek kell az energy recharge, mert ez így most jó gyorsan visszatöltődik. Ja, jó lesz ez. Jó lesz ez a set, guys. Nem tudom, ott vagyok akkor. Bármikor úgyis ki tudom cserélni a játéket. Mennyi kell még a következő szinthez? 3000... Nem. Várjál. 1000-es, 6000, még 5000 XP kell. Going out into the world and investigating, turning the unknown into the known. These bombs are so heavy. I miss this feeling. Azt mindenki tüzesse! Tűz! Ameddig el lesz tűz! Ez már tetszik. Ez már igen, ez már igen. Ez már tetszik. Tűz! Let's go, boys! Szia! Hát szia! Körbejárlak. Na, mindenki itt van. Na, már hát egy nagyon picivel jobb Bennett, még mindig nem nagyon jó, de azért elég jó elmegy. Szép. Halljatok! Halljál meg! Szép, és akkor ide benyomok egy buffot. És hátulról. Na ez igen. Ez már tetszik. Kaptuk egy buff fieldet, én meg arrébb mocorgok, mert meghalok. Ennyi egyszerű az indok. Szép. Nagyon-nagyon szépen haladunk a cél fele. Olyan bazzul lesz az a child, úristen! Az a child, az... Már kimaxoljuk, hallod, mint állat. Gyerünk. Azt akarom megnézni, hogy tehát 14 darab kéne, ami azt jelenti, hogy... Ezt most lematekozzuk, jó? 14... 3... 3-ból van egy, tehát 14x3. Az igazából most ez nem kell számológép, de... 42. Ha nem kapunk még aranykönyvet, akkor 42 darab szürke könyv kéne. Most van olyan 20 körül. 29, oh, hát az... Easy. Ha nem kapunk ilyen könyvet is, akkor is csak 42 ilyen kell, és most vagyunk 30-nál, de szerintem úgy fogunk még kapni aranyt. Hát ez gyorsan meg lesz, guys. Ez gyorsan meg lesz, addig megnézzük a Bennettet. Artifacts. Húzzak fel az artifact én Bennettnek. Vagy nem lenne, nem kéne mi? Bár mondjuk... Húzzatok feljebb az artifaktjén, valami. Melyik a legjobb artifaktja? Nem mondtam ezt így. Hát ez a legjobb artifaktja. Hát feljebb húzok. A 2 csillagosokat. Auto-add. Auto-add. HP.
Már melyik másik? Ja nem, ez még nem a izé, ez még csak a fő izé. Ja jó, az nem baj. Na. The truth of this world. Mit adsz? Defense-et, bazd What meg. could it be? Defense-et ad, vágod? Rohadjon meg. Na. Jó, egy kicsikét feljebb húztunk. Na, most nézd meg. Ő itt Sanyi. Sanyi most el fogja venni az albédómat a csapattól. Rohadjál meg, Sanyi. Muszáj ezt csinálnod. Na, menjünk. Rozália, indítsad már, légy szíves, nagyon szépen kérlek, indítsd el. Indítsd el. Szia, Peti! Vagy, Laci? Ja. Ja, mindkettő egyszerre. Rozália, indítsd el, drágaságom. Mindig szar a neted. Nekem is volt már rossz volt a netem, az nem a legjobb. Na mi van már? Rozália, indítsad már el, arra várunk, hogy indítsd. Indítsd el. Indítsd el. Nagyon szép. És akkor kettőben hát az nem lehet egy partiba, akkor What váljál. a view. How about a quick break so I can sketch this Na beautiful várjál, most akkor scenery? kivel legyek. De nem, az nem jó. Cleo is a brave girl today. I found a really weird looking lizard. Want me to show it to you? Fishül. Fishül az jó, nem? Good things come to those who don't wait around. Legalább lesz That's what elektromunk they is say ellenük. anyway. Knowing my luck, the opposite is probably true for me. Az honnan jött ez az ötlet, hogy őt fogsz hozni? Az honnan jött ez az ötlet, hogy izét hoz? Nem jó. Nem tudom, hogy ez honnan jött az ötlete, hogy ő azt fog hozni. Már is felejtettem a karakternek a nevét amúgy, igazából. Hogy hívják ezt? Tudom ki ő, csak a izét nem tudom, őt. Ő az ugye, aki a Cheesingnek a... Cheesing? Hát a... Akinek a kastélya volt, Liu-éba. Nem emlékszem a nevére viszont. Viszont szerintem ez egy ilyen skin rá, ja. Ez egy tök jó skin. Szóval, hogy is volt ez? Midnight Phantasmagoria. Hallod, mindegyik rám jön. Tehát konkrétan az összes rám jön. No rest for the wicked. Az egy probléma. Hát inkább csak izéval lövöm őket. Immunis. Mire? As you wish, Maid Fräulein. Ouch. Nem mész innen! Menj innen! No rest for the wicked. Au! Meghalok. Az meg childot hozott, azt jól látom. Miért? Állat. Direkt azért nem hoztam childot, bazd meg, hogy gyorsabban készen legyünk erre, ha childot hoz. Childot hoz a krájós enemik ellen. Szerintetek normális? Jó, tudom, hogy először én is azt hoztam, de utána rájöttem, hogy ez nem jó ötlet. Mindegy, ő is biztos fel fog jönni. Közben kerülgetnem kéne ki ezeket az enemiket, mert nem lenne jó, meghalnék. Az ütött. Várjál már, az ütött. Ne! Tele van a kajacsíkom, nem tudok többet enni, ne rohadjál meg, akkor viszont én hátul maradok, jó? Menj innen. Miért felém jössz? Miért vagy buzi? A buzik jönnek csak felém, menj innen. Na gyere felém.
Én olyan szinten supportban vagyok, hogy most igen, én supportban vagyok, köszönöm szépen a lehetőséget. Jó. No rest for the wicked. Jó. Jónak tűnik, meghal. Meghal. Szerintem meghal. No rest for the wicked. Igen, ez meghal, de van több is. Shouldn't let your guard down. Gyerünk, baby! Ó, nagyon jó. Pajzsod is széttől. Jó. Jó, ez jó. Ez tetszik. Szexi. Mármint, hogy ez jó. Szép. Easy peasy lemon squeezy. Még kérek szépen könyvecskét. És arany. 2 aranyt is kaptunk, srácok. 2 aranyt is szeretném jelezni. Mi azt jelenti, hogy... Mit jelent? Nagyon szép kérdésetek van. Azt mondja, hogy... Most vagyunk... Ne lépjél már ki, mint egy kis buzi! Szóval... 4-4 tartunk, ami azt jelenti, hogy 16 kell. Ami azt jelenti, hogy már csak 12 kell, ami azt jelenti, hogy már csak 12-ször kell 3, az 36. Már csak 36 darab olyan könyvecske kéne. És most vagyunk... 32-nél, ami azt jelenti, hogy 4 darab ilyen kéne, tehát 25 van. 4 x 3 az 12. Meg tudjuk csinálni, srácok. Van elég könyvünk, szeretném jelezni. Akkor köszönöm szépen ezt a lehetőséget, én akkor visszalépek a saját világomba. Ez tetszett. Bye bye. Na, és akkor meg tudjuk csinálni a cuccainkat. Visszamegyünk ide. Visszajövünk ide, és azt mondja, hogy csinálunk ilyen könyvet. Ó, várját, még bónuszt is tudok szerezni, várjál? Lehet, hogy még vissza is kapunk könyvet, de akkor meg főleg jó lesz ez így. Igen. Még egyet. Nagyon szép, és akkor most van. Még nem elég. Most vagyunk. Talents. Igen. Kell még egy darab aranykönyv. Azt gyors meg is csináljuk. Mert tudunk csinálni így 3-at. Így. És akkor ebből 3-ból csinálunk egy nagyot. Bam! És akkor már csak olyan szigmát kéne gyűjtsünk, ugye? Abból van elég nekünk, vagy nincs? Nincs. Kék színű szigma kellene nekünk a fatuisoktól. Nem ezt akartam nyomni, ezt akartam nyomni. Tudok craftolni a szigmát? Most ez a kérdés. Hol vannak? Igen. Tudok. Ó, hogy ne... Ó! Hát hogy ne tudnék craftolni szigmát? Én kérek elnézést, keci. Van majd 100 millió szigmám. Jó van, akkor... Mennyi kell nekem? Hány szigma kell? 12 kell, abból már 3 megvan, ami azt jelenti, hogy még kell 7, 8, 9. Még kell 9 darab kék szigma. Cak, cak.
9 darab kék szigma kell még. 9 darabot szeretnék. Bam. És bam. És bam. És bam. Ott is van a 2. 2, bazd meg 2. 9 darab kék szigma. És akkor... Begyűjtöm a jutalmamat, igen. De nem ezt akartam mondani. Jó. És akkor... Srácok. Átváltunk childra, mert mégiscsak nem ezt akartam. Bassza meg, nem tudok uralkodni magamon. Szóval. Megvárjuk, ameddig felhúzza a HP-ját, nagyon szép. És akkor most. Talents. Full Legacy Raging Tide. Level up. Level 10-es! Yes! Fullos! Fullos. Max level reach. Clip! Klippeljük. Tudok klippelni? Hogy tudok klippelgetni? Clip. Ott is a clip, köszönöm szépen. Nice! Yes! Oda néz! Megnézzük, mennyit sebez? Vajon mint tudnánk megnézni, hogy mennyit sebez? A virágon? A tüzes virágon megnézzük, mennyit sebez? Megnézzük. Ja, ide akartam menni a cuccainkért. Elkészültek, amiket akartunk főzni. Nem tudom, mennyi készült el? Egész sok. 8 darab elkészült. Ezt még megvárjuk, ezt a 8 másodperceset. Ezt is kiszedjük. 4, 3, 2, 1. Bum. Szép, és akkor sütünk adeptus levest. Ide szerintem kicsin a legjobb, igen. Autocook. Yes! Na most már Isten formunkba is át tudunk menni adeptus levessel. Meg igazából nem kapcsolom be a navigációt, tudom fejbe is, hogy merre kell menni. Gyors megülünk egy ilyen tűzvirágot. Egyrészt azért, mert megnézzük, hogy milyen basszul lett a childunk, másrészt pedig hát Bennettnek úgyis szüksége van ilyen tűz kristályokra, úgyhogy igen, alapvetően. Bum bum! Level 1. Begyűjtjük azt is. És akkor. No time to lose. Ott is van. Hello, Mr. Virág! Hát bejöttem, megjöttem, igen. Moments of birth. Crumble. Na szóval. Aha. Bring it on. Figyelj! Elfogadom. Hát ez szar. Majd ez. HP, és nézd meg, HP, defense, HP. Nagyon gyenge. Farkas tudunk ölni? Tudunk. Ölünk egy farkast is. Van elég rezinám hozzá. Mennyi van? 46. Egy farkasra még van elég. Elmondjuk, várjál. Farkas az ilyeneket ad. Mondjuk a izé is ugyanazt ad. A Devalin.
A Storm Terror is ugyanennyit ad. Meg a farkas is, meg Childe is. De akkor már inkább a farkast öljük meg már. Igen, el fog fogyni a staminánk. Megpróbálunk feljutni. Nem tudom, hogy elég lesz a stamina. Jó, közel volt. Majdnem leestünk a halálunkba, de nem, volt elég stamina. Kiszámoltam, persze. Hát nem kell itt izgulnatok. Direkt kiszámoltam, így volt a jó. Közel volt, basszus. Milyen karakterekkel kéne jöjjek? Igazából Shaot azt azért nem azzal jövő, Shaot azt nem hozzuk, mert ő szeles. Farkas is szeles, úgyhogy ja. Vagy szeles, vagy krályos, ezt most így fejből nem tudom megmondani. Rise! Burst forth! I will have order! Witness my great undertaking! Sacred name. Fortune pres- Brace yourself. This is gonna hurt. Kapja. No time to lose. Ouch. Quake! Guys. Gyerünk, baby. Gyerünk, Childe, egy ultimate-et. Mindjárt megvan. Ouch. Ouch, már. Crumble! Coming to be. Life goes on. Meghalt. Childe pedig kap egy kis kajácskát, mert éhes volt. Bám! Nem jó? Ó, szereztünk ilyen cuccokat a farkastól, jó? Ennek viszont örülünk. Jó. Item kívül charging character level ups. Jaj, ezt tudom, mi azt hiszem. Jó. Várjál, valót még van, mint nem vettem észre. Igen, meg volt. Claim, beclaimeltük, itt pedig... Jó. Jók vagyunk, oké. Na guys. Most ezzel meg... Ide nézzünk már gyors. Gyors ide nézzünk el.
Melyik szinten tartok? Igen. Ez adna sok primogemet. Sok primogemet adna, de most nem fogunk ezzel szarakodni. Szerintem így is van azért elég sok primogemünk, szóval igen. Jó, akkor ezt nem tudjuk felfedezni. Igazából szerintem itt már mindent felfedez... Ja nem, hát még van sok-sok minden. Ugye ez gyűjtögetős inkább. Felfedezés részét azt már ott megcsináltuk a szigetnek, úgyhogy menjünk a sztorihoz. Folytassuk a sztorit. És ha már itt vagyunk, körbenézegetünk a boltokba, mit árultok. Weed. Hát vegyünk egy kis weedet. Nyilván. Tofu, abból is veszünk sokat. Ebből is veszünk sokat. Rice, abból nem veszünk. Minden másból meg annyi van, mint a pusztula. Ugye? Ja. Mondjuk esetleg sót azt vehetnék. Actually, hopp. Sót azt vehetünk sokat. Peppert is. Hagymát azt meg nem kell. Na, hol van a World Quest? Á, itt van Ketölné! Megtaláltuk, srácok, Ketölnét. Micsoda? Szerői Island, az melyik? Szerői Island. Az itt lesz? Akkor megyünk el új szigetekre. Tudtam, persze, tudtam én, hogy átmegyünk új szigetekre valóban. Tudtam én, érted, hogy menjünk új szigetekre, hát nyilván. Szóval... Oké, most már itt is van akkor egy izém. Itt is megtaláltuk kettőnél. Na, ezt megtaláltuk, jól van. Akkor... Az 55-ös szintet nagyon el kéne éljük. Azt lesz, hogy azt a levelet akartam megnézni. Hol van a... Erre van. Investigate. Add ide a sok kaját. Ez nem lopás, srácok, ez investigálás. Azt írta, investigate. Ez nem lopás. According to the letter, this should be the place. Sorry, we don't serve the general public. I'm afraid you'll have to leave. Várjátok, ez a fő story. Na mindegy, ezt a World Questet is mindjárt megnézzük. Wait! We're not the general public. Well then, you must be a couple of wandering outlanders that snuck into the nation, judging by your attire. Kösz, kedves vagy. Are our clothes really so... what Paimon means to say is... The Yashiro Commission's seal. Igen. This must be from Mr. Toma. Ó, Mr. Tomától. It seems there's more to you than meets the eye.
In which case, welcome to the Komore Tea House, a safe haven for the Yashiro Commission. Well, that Okay. sounds more like it. Pog, pog. Itt fogunk találkozni Tomával, ugye? Azt mondta Toma, hogy itt fogunk majd találkozni vele újból. Viszont én azt meg szeretném nézni, ezt a levelet. Nem levelet, World Mission, World Questet. Bár mondjuk ezek rájének, folytassuk a fősztorit, mert soha nem fogunk végezni. Mi ez? Pillanatra azt hittem, hogy izé. Inazuma. Ja, hogy itt tudom beállítani, hogy hol legyenek a déli missionjaink. Hát legyenek Inazumába, hát nyilván, persze. Jó ez. Na, ja, akkor köszönöm szépen a meghívást, elfogadom. Lássuk. Lássuk, hogy megy ez. Well, now that we're here, where's Toma? Nem tudom, Paimon, hol lehet Toma. Doesn't see him anywhere. Do you think he forgot his promise to meet us? Kutyus, az nem... Who forgot their promise? Ah! I was beginning to think you'd forgotten about me. What? Is that dog talking to us? Relax. No need to look so surprised. I take it this is the first time you've seen me in this form? Huh. So you didn't see anything like this when you were in Liyue Harbor? Át tud változni Now that you kutyával. mention it, this does suddenly seem less out of the ordinary. All right. Oh, I had baszki. my fun. Jó van már. Hey, Ekkora izé vagy. getting an ugly nickname, mister. Jó van, én tényleg azt hittem, hogy át I've tud had some változni. time to kill, given that I've been waiting here for you for so long, as was the case in Rito. Ó, de cukis kutyus So I azért. came up with this little fun greeting for when you arrived. Esküszöm, én azt But hittem, hogy át tud in all változni. seriousness, I would like to apologize about that little test you went through earlier, though it was quite necessary. It helped us determine whether or not to bring you before Miss Kamisato, and whether you had the courage to face the lightning alongside us. Don't think that Paimon's gonna forgive you just because you're getting all serious now. Sorry, did I overdo it? My apologies. Jó, hogy Let me sikerült a just say teszt? this. Jók You've often voltunk? found yourself skirting the rules from the very beginning, haven't you? Naturally, this is due to your unwavering and resolute determination. Nem vagyok A oda long time ago, we had a ezért friend who was rólok, much ja. the same. törvényekért. But when the lightning struck... Ah, so you've heard of his story. Ja. His Igen. light still burns all the more brightly. Shirasagi Himegimi? Yes, of course. I will bring you to the Kamisato residence where the Yashiro Commission is located. Jó, köszönöm But before szépen. that, there is one other place I was hoping you both would accompany me to. Na, mesélj. Where? I would like you to come with me to the statue of the omnipresent god. It's still under construction now, but you can already see it from practically anywhere on Narukami Island. Jó. Megnézhetjük. Megnézzük? Megnézzük. Statue. Ez a kutyus, ez? Nagyon cuki ez a kutyus. Vuff. Vuff. Hát ez a kutyus, ez nagyon cuki, ez aranyos. Oh! Itt volt egy precious chest, guys. Elfogadom, van itt még máshol is chest? Nem. Csak ez egy chest volt, de ez a chest, ez jól el volt itt dugva. Jó van. Jaj, nem tudom, jó, csak ott lehet kimenni, mert bejöttem. Ez egy szép hely amúgy. Ez a kutyus, ez meg főleg aranyos. De cuki kutyus vagy, jó van. Szóval. Most ezzel meg vagyunk. Oda menjünk fel, aha. Oda kell felmenjünk a nagy helyhez.
Viszont, mi miatt oda felmenjünk, azt gyors nézzük már meg a izét. Emeletileg itt is van ugye kajálda. Vagy étterem, vagy bárhogy akarjátok hívni. Aha, megvan. Szeretnék főzni. Ja, azt nem itt lehet. Milyen sok cuccot lehet venni. Veszünk mindent. Fisht is veszünk. Crabet is veszünk. Seagrass-t is veszünk. Mindent is. Mivel annyi pénzünk van, mint a pusztulat. Flót is veszünk. Sugart is. Meg ezeket a 3 csillagos recepteket is megvesszük a picsába. Mondjuk, ha már ott vagyok, megvehetném az összeset is, legalább masterölünk többet, érted? Meg ha már ott vagyok, mindent is. Hallod, felvásároltam az egész boltot. Ennyi. Csávó mehet nyugdíjba. Konkrétan felvásároltam az egész boltját szegénynek. A te boltodat is fel tudom vásárolni? Mesélj. Ja, igen, itt sok-sok párbeszéd történik. Nem, sajnos az ő boltját nem tudom felvásárolni, pedig felvásároltam volna. Itt van a gyémánt. Gyémántos hely, ahol tudok venni érdekes cuccokat. Mit tudok venni tőled, mesélj? Valami jó cuccod van? Nem tudok vele semmit venni. Na majd akkor később. Hello, és te árulsz nekem valamit? Nem, itt csak beszélgetni lehet. Nem probléma. Ez a hely egyébként nagyon szép. Ott itt nem akarnék leesni. Körbenéztünk. Na jó, hát ez hogy néz ki? Úristen. Szép, szép. Hoppá! Ez a... elektroalkón akar lenni? De hogyha ez az elektroalkón, akkor miért van ott a szárnyán az összes elem? Világuralomra tör. Vagy nem tudom. Ezt is beaktiváltuk. Most már csak tényleg az egyetlen waypoint, amit nem aktiváltunk be, az ez. Tehát ez a víz alatt van. Oda meg most egyelőre nem tudunk eljutni. Probably don't come here often, do they? Huh? Are Paimon's eyes playing tricks? Or are there things embedded in the statue? Visions. Visions? You mean all the visions that are collected from the Vision Hunt decree are put into the statue? So you've already heard of the Vision Hunt decree. Before I try to explain, I should perhaps remind you first that Mondstadt is the city of freedom. Ja, and igen. Nia is the city of contracts. Na, Inazuma... As for Inazuma, it's known as the Nation of Eternity. The Raiden Shogun is both the nation's most powerful ruler and its deity. The Eternity in question
is her Yeah, I endless guess. and unchanging will to rule over Inazuma. Ah, Such, she relies on the Tri-Commission to regulate the nation's affairs and the Sakoku Decree to limit the people's movement. The hát nem a Shogun wishes to legkedvesebb. keep Inazuma in stasis, allowing the stream of time to flow from one end to the other without disturbing it for all time. Seems like every god has their own will. Of course, this is my own limited understanding. As for the reason behind the recent Vision Hunt decree, perhaps the Shogun believes that visions grant people the power to change, and that her eternity doesn't allow for such instability to exist. Whatever the case, the fact is that the Raiden Shogun has dispatched the Tenryo Commission to scour the nation for visions, embedding each one in this statue. And this statue of the omnipresent god can be seen as Inazuma's symbol of eternity. But if that's the case, wouldn't you say that the Raiden Shogun is being, oh, I don't know, selfish? Igen. Only outlanders such as yourselves would ever dare speak out so directly against the Raiden Shogun. And yet, I agree. The Vision Hunt decree is something that simply should not exist. And Miss Kamisato has been committed to fighting it since the day it was announced. Huh? Hey, are you okay? You look like your mind is elsewhere. Ez mi Sound? volt? What sound? I didn't hear anything. Did something happen? Yeah, you touched the statue, and then what? Igen. Aspirations? That would seem to confirm the saying. Mi a Have you heard saying? it before? That when a person's ambition reaches a certain strength, the gods look upon them with favor. Igen. That is where visions come from. In other words, a person's vision represents their ambition. Huh. So if what you just said is true, then the ambitions of these people are stronger than I imagined. All right, time for the next stop on our tour of Narukami Island, the Kamisato residence. Oké. Finally! Menjünk akkor Kamisako Residence-ről. Jó. Ez érdekes volt. Hopp, ott egy World Quest. Hol? Ott a világ legalján? Ja, hát oda most nem megyünk le. Megyünk a fő sztori irányába. De ez a szobor amúgy pog. Tetszik. Nem rossz. Azt mondja, hogy oda-vissza kell menjünk. Az a rezidencia? Ja nem, ez itt van. Ó, hát ez nagyon messze van. Hát ez... Teleport! Persze, hát mit hiszel, nem? Teleportálok a picsába. Hello. Üdvözöllek. Üdvözletem. Jöttem. So, this is the kind of place where the big shots of Inazuma live, huh? Paimon kinda expected it to be snazzier. A Down Binary-t, igen, annál nem jobb. Welcome at last to the Kamisato residence, honored guests. Miss Kamisato is delighted to finally meet you. Igen. Is this the Shirasage Himegimi you keep going on about? So, where's she at? Hello? Behind the screen? Yes. As the daughter of the Yashiro Commission, this is how Miss Kamisato is accustomed to receiving guests. Consider it a time-honored tradition within the Yashiro Commission. Forgive me if this is an unwelcome surprise. Jó. Makes sense. És akkor ez She's an Ayaka? important person after all. Ez Ayaka Please most? forgive my lack Ayaka! of courtesy for receiving you in this fashion, Ez Ayaka? especially following such a long and wearisome journey over the sea. I have awaited your arrival with great anticipation, and Toma assures me that you do indeed possess the power to change the tide of the times. Jó, bizony. At present in Inazuma, in the name of the Vision Hunt Decree,
the people's aspirations are being senselessly trampled underfoot. Though Igen. the Yashiro Commission serves the Shogun, it is the people with whom we share close bonds, given the contact we are required to have with them in the performance of our duties. Igen. A commission's power rises and falls with the trust of their people. Thus, we cannot remain indifferent to this situation without also remaining indifferent to our own fate. Traveler, lend us your power, and we can... Oh, Igen, én csak a Shogunnal akarok See, milady, találkozni. it's just like I said. This will take us nowhere. De ezek komolyan lázadást akarnak a Shogun ellen. Amúgy, amivel én benne lennék. Én a Travel nem biztos, de én személy szerint én azért jöttem, hogy letaszítsam a hatalmára a Shogun. Tehát én benne lennék, de hát a Traveler itten ünnepronto. Mr. ünnepronto. no, please, wait! Please, don't go! I will introduce you to the Raiden Shogun on one condition. Igen. You must fulfill 3 small wishes on my behalf. Na, What are your wishes? 3 They pertain to kívánság. 3 whose visions were taken from them. Perhaps once you've met them, you will understand. Travel listens by Ayako tells the story of 3 visions. A warrior who guards a village, a former samurai who helped carry out the vision hunt decree, Igen. and a swordmaster determined to become the best in the world. Does Paimon got that right? Igen. Correct. Please do all you can to help them. I will await your return here. Jó. Then you have my gratitude. Jó. I'm sure you'll do great. Kösz, Toma! Peace. Peace out. Nincs itt. Jó van, Ayaka. Erre még visszatérünk, akkor is látni foglak. Ez nem úgy megy, hogy azt hiszed, hogy hello és jó napot, aztán mégse nem talállak meg. Szóval, te leszel a... Let's see. Where's the person Ayaka told us about? Na várjátok, ez most melyik lesz? Why are you doing this? Why leave all of a sudden? Ez a mester? A katonás emberke? Precisely. It's much too sudden. We've had no time to prepare. Volt egy katona, ugye, vagyis hát egy szamuráj, aki a legjobb akar lenni, volt egy katona, aki a faluját védte, azt hiszem, meg egy harmadik, akire most így nem emlékszek. The children are desperate for you to take them out to play. Please, we urge you to reconsider. That must be the guy Ayaka told us about. Let's go over and see. Jó, Paimon, de melyik? Melyik a 3 közül? Ah, you must also be here to try and convince Tejima to stay. Tejima has protected this place ever since he arrived here 30 years ago. 30 évvel ezelőtt? Keeping out the treasure hoarders, fending off any monsters that draw near, resolving quarrels between the villagers. He has put an enormous amount of work into looking after this place, and we all think the world of him. Igen. Now, all of a sudden, he says he plans to leave us. We can't help but wonder, was it something we did? Oh. We will gladly apologize if that's the case. All we want is for him to stay. Hey, szegény néni. És a Mr. Csávókám, miről van szó? Látjátok? Eszembe jutott valami. Mi lenne akkor, hogyha zonglit, azt most lecserélném a Travelerre? Csak azért... This world is full of unsolved mysteries. Csak azért, hogy... érted? Mégis a sztori szempontjából... az úgy jobb lenne, nem? Ja. Csak hogy tudod, most úgyis sztorit nézzünk, aztán majd visszacserélem. If you want my opinion, something to do with the vision hunt decree. It's clear that Tejima had done nothing wrong, and still they confiscated his vision.
After that, he became a completely different person. I can't claim to fully understand it, but I could tell that he'd lost something very important to him. He went off on a walk, alone, circled the village a few times, and then out of the blue, he announced that he was going to leave and become a wanderer. Truth be told, we aren't sure whether trying to keep him here is the right thing to do. But equally, it doesn't feel right to let him leave when he's in this state. He's a lost soul. Szegény. Seems like he's a well-respected guy around here. És akkor jó, oké. Jó, akkor most beszélgessünk a Mr. Tejima. Mr. Tejima, hogy lenni? Mi a baj? You must be Tejima. So what's made you want to up and leave all of a sudden? Me? It's not a question of why I want to leave, but a question of what reason I would have to stay. True, but that's not why I chose to stay here. Igen. And what made me want to come here 30 years ago? And why have I never wanted to leave in all that time? I don't have answers to those questions because I can't remember anymore. Hát azért, mert az emberek miatt, nem? It's like a slice of my memory is gone. Az emberek In miatt. the past, I knew I wanted to stay here. But whatever resolve I had then, it's gone now. So I thought, what's to stop me from moving around instead? The emptiness inside me will be there either way. Okay. Jól hangzik. Well, in that case, if we help you rediscover the reason you chose to stay, you won't need to leave anymore, right? But if you can't remember anything, it's not gonna be easy. Oh, maybe if you just try a little harder to remember, then it'll all Fajban, mi a fasz jött? Jó. Oh, that reminds me. Last time I brought Tejima some fruit, I do believe I saw him writing in a diary. Diary, még naplód is van, I baszki. keep a diary? If you say so. Nem emlékszik I arra, hogy honestly mi a van. can't seem to remember. Oh, yes, you do. And what's more, I remember you saying at the time that you wanted to make a note of a few interesting things. Things which would prove very important at a later date. Oké, néni. So if we want to keep Tejima from leaving, we just need to find his diary. It must be around here somewhere. Let's take a look. If you don't mind, Várj we egy will pillanatot. leave you to find the diary. We should head back to the village to inform the others of Tejima's situation. Pillanat ez egész, srácok. Csak kell nekem egy kis ilyen bizi-bizi kis innivalócska. Az a helyzet, hogy igen. Ez így érdekes viszont. Tehát miután elveszítette a visionjét, utána így elfelejtett ilyen érdekes, vagy hát nem érdekes ilyen dolgokat? Ez érdekes. Hopp, ott egy elektrokulus. Valahol. Ja. Ezt már azt hiszem talán egyszer megpróbáltam felszedni valahol, nem? Ja, aha, igen, ez be van zárva. Szevasz Maritna! Szia! Üdvözöllek! Éppen a fősztorit csináljuk. Ó, ne! Traveler! Nem veled akartam. Jön Kalbédó. Feel this ancient power. No time to lose. Finally. Who's next? Childnak ez a képessége. Meg lett gányú? Na, az nice, nekem nincs meg gányú. Ja, igen, meg akartam nézni, hogy hívják azt az embert. Elfelejtettem már annak a karakternek a nevét.
Nem, fordítva. Diluc! Igen! Grandmaster Diluc, igen. Jó, emlékszem. Van, akinek nem emlékeztem a nevére? Hutaóra is emlékeztem. Ja, tudom, kire nem emlékeztem. Ningguang! Azaz, jó, eszembe jutnak itt a dolgok. Ningguang volt az. Okés. Zsír. Meg lett Inazuma? Na, nice. Mármint, hogy értve, hogy befejezted, vagy még csak most érkeztél el ide? Az ott... Most jöttél? Az jó. Én is most jöttem még egy hétfőn. Ja, hétfőn jöttem ide. De jó hely egyébként. Tetszik. Odáig el tudok lőni. Hol van az utolsó holdó? Jó, ezt mindjárt újra kezdjük. Nem láttam az utolsó holdót, várjátok. Ja, hogy ott van? Bazzánk, nem is kellett volna odáig ellőjek. Bam! Hát ez csak egy sima chest. Nem baj. Na, Childe is mondja, látod? Not bad at all. Ezek a szobrok vajon csinálnak valamit? Nem. De egyébként tényleg rad, ha eljutottál Inazumához. Jó hely. Jó hely ez az Inazuma. Ja igen, a naplójával kapcsolatban szerettünk volna. Na, ezt most canceljük vissza. Most kicanceleltem? Azt hittem, hogy most tudom benavigálolni. Ez. Hol van? Ja, hogy itt vagyok. Láttok valamit? Nem látok semmit. Visszaváltok Towerre, mert fősztori. De rohadjak meg, nem látok semmit. Pedig itt kéne lennie. Itt. Látok, körbe tudok. Ja, a lóg! Ja, hogy a lóg volt a naplója. Jó van. Megvan a naplója. The villagers and I got together to cook dry braised salted fish. I messed up and burned mine a little, so I had to pretend that it was black snake-headed. De milyen visionja volt? I helped rescue a kid who had fallen in the water. After I pulled him out, he told me that his best friend Bamboo was still in the water. I searched the water the whole afternoon before finding out that Bamboo was the name of his pet crab. I went kite flying today. The string broke, so I chased after it as fast as I could. I soon realized I was Jó srác ez, már odaírja a naplójába, hogy megmentettem egy gyereket, meg mindent. Jó srác volt ez. Akkor viszont ez a izé volt. Ez nem a szamurájos csávó volt, hanem ez a... amelyik őrzi a falut. Ez az a srác. Shrine? Tényleg itt vannak shrine-ok, amiket nem fedeztünk még fel ide a zoomába. Itt vannak shrine-ok. No. Ja, hogy ilyen shrine-okra gondoltál. De nem, vannak olyan shrine-ok is, amikhez kulcs kellett. Nem tudom, emlékeztek-e, olyan volt a... Ja, itt van fenn a izé. Fa. De ez más. Mindegy, nem tudom, hogy olyan shrine-ok azok hol vannak, de láttam már egyszer itt is azt hiszem, itt Inazumában olyan shrine-t, azt majd meg kell kulcsozzuk. Csak nincs hozzá kulcsom. Az a probléma. A shrine-ok azok ilyen... hogy hívják ezeket? Oltárok. Ja, Japánban az ilyeneknél szoktak imádkozni. Meg... ilyenek.
Mr. Fujiyama, Taijama. Tudtam a nevedet. Még mindig nincs a motivációja az élethez se. Úgyhogy kell még több nyom. Hopp. Imádom ezt az új billentyűzetet egyébként. Kurva jó. Nem, még mindig nincs meg. Hopp. Valamit elásott itt. Here we are. This seems to be somewhere that Tejima visited a lot. The soil looks like it's been disturbed. Maybe Tejima buried something precious here. Something that kept him azt nem in the tudom, mi village angolul all a these soil. years? Must be something pretty amazing if it made him stick around for 30 years. Szerintem Let's look it up and take a look. amúgy az emberek miatt maradt itt 30 évig. It looks like a letter. 30 év alatt nem csajozott be? Yellow. Mármint, Must hogy... have been written a really long time ago. Jó, megértem, de attól még érted. Honda Village. Sounds so familiar. Neki is túl sok volt a Genshin Impact. If you become separated during war... Ó, bazd meg, tényleg, mégis jó. Szétoltam a csávót, hogy 30 év alatt nem csajozott be. Erre a levél, amit kiásunk, azzal kezdődik, hogy tudom, hogy szétváltunk a háború alatt. Tehát, hogy már most denied. Biztos, hogy becsajozott. Azt mondja, hogy ha szétválunk a háború alatt, Konda Village. A Konda Village-be váljál rám. Biztonságos otthon lesz nekünk. Jó van, akkor becsajozott. Jó, nem röhög! Nem tudtam, jó? Nem volt semmi utalás arra, hogy becsajozott, én meg... Érted. Akkor csaját kell megkeressük. Jó. Mi az, hogy szám van? Vagy most miután elveszítette a visionjét, elfelejtette a barátnőjét. Vagy már feleségét. Ki tudja? Ki tudja, hogy már barátnő vagy feleség. Hol vagy te, Jama? Fel tudok venni valamit tőled? Nem számít lopásnak, srácok. Ez, hogy mondta játék? Investigate. De hogy tud valaki elfelejteni valamit? Csak, tehát attól, hogy tehát, hogy... It's clear that I was waiting for someone here. Oh. And that I chose to wait for 30 years. Over the years, I must have made a note of anything interesting. Anything that I could share with her when we were finally reunited. Srác, én értem, hogy váltál rá, de 30 évig váltál rá? And just look at all the things that did happen over the years. Az sok. The time has flown by so quickly. 30 years feels like the blink of an eye. How could I have forgotten something so important to me? Szóval. Now that I think about it, when my vision was taken from me, it felt like I'd suddenly been hollowed out. De ki lehetett az a csaj? Love, regret, vagy srác? Everything I felt for her. Csaj. Jó? Nem kell itt. Nem vagy... Nem szomorú, hallod? Annyira elfelejtette, a visionjét elvesztette és elfelejtette. Hopp, she. Ó, nyugi, she. De akkor arra mégiscsak emlékszik, hogy egy lányra vált. It's as if she'd never been in my life to begin with. As if all these years have been nothing but a hazy dream. Hát akkor azt hiszem mégiscsak el fog menni. I think maybe not. Mégsem? If this is something I waited most of my life for, I suppose I should carry on waiting. Although, what if she were to turn up eventually, only to find I didn't remember so much as her name? Wouldn't that be upsetting for her? When I think about it like that,
I do feel a slight tinge of sadness in my heart. How curious. Why am I thinking like this when I don't even remember who she is? It's just like that feeling of emptiness. The feeling that something is missing. Szegény. Thank you both for helping me reconnect with my reason for staying here. I shall remain here and keep waiting for her. Jól Tejima seems teszed. to be dealing okay, but still, it makes Paimon really sad. Seems it's just like Ayaka and Okay. Toma were saying. If you lose your vision, you lose all your hopes and dreams too. Mondjuk ez szarul hangzik, That ja. certainly explains the state Tejima was in earlier. At least we were able to help him, weren't we? Hát nem nagyon segítettünk rajta, Paimon. Well, let's go find the next person. Hát én nem... Hogy mondjam, nem érzem úgy, hogy segítettünk rajta. Miss Kamisato, Na jó the van. second one who lost their vision is a samurai from the Tenryou Commission. Samurai? 300 méterre van az a samurai. Akkor viszont innen le slide-olunk. Az lesz a legjobb szerintem. Hello, bello, itt is vagyok, Mr. Samurai. Hopp, jó napot, Mr. Samurai, mi a helyzet? They say the Tenryou Commission is directly controlled by the Shogun. They're the ones responsible for maintaining law and order in Inazuma, the ones actually enforcing the Vision Hunt decree. But why would they take action against one of their own? Paimon doesn't get it. There seems to be some commotion over there. Itt a Samurai. What's happening? I'll ask one more time. Do you intend to withhold this month's emergency provisions? The entire clan is counting on that food. We demand an explanation. How many times do I have to say it? I don't know anything about emergency provisions. You dare deceive us? Those provisions are essential. Do you understand? Not some goods to be pocketed by greedy samurai. You samurai think you can just do whatever you please? The Tenryou Commission will hear of this. Like emergency food? Huh? And who are you? Nekem van egy emergency Kurosawa's foodom. gang, no doubt. What? We just happened to be passing by. Igen. We heard the commotion Nem ismerünk and came to see titeket. what the matter was. Mi a baj? I see. You seem to have come just at the right time. Perhaps you can help us settle this matter. This is Kurosawa. He's a samurai and a member of the Shogun's army. They issue emergency provisions to the area, and he's the one responsible for distribution. In the past, we'd simply ask him for provisions and everything would be delivered. Now, he suddenly refuses to give us anything. He's keeping the provisions for himself. I just know it. We'll starve without them. Nem jól No one hangzik. seems to care about us. We used to think Kurosawa was a kind man, but he's shown his true colors. He's the same as all the other samurai. Oh. It's no wonder all the visions have been confiscated. The Raiden Shogun doesn't need people like him helping her rule the nation. This must be one of the people Ayaka asked us to help. But why would she ever want us to help someone like him? Na hát mégiscsak Maybe we should talk to lázadás lesz ebből Kurosawa szerintem, and see what he srácok. has to say. Na mondjad, mi, hogy vagy? Hogy érzed magad? How are you I feeling? never even heard of these emergency provisions. I don't know whether it's rumors or whether they're trying to Szerintem blackmail me. ők is elfelejtett, But either ő way, is it's elfelejtette, hogy mi a helyzet. If I was hoarding supplies, would I still be the poor man I am today? My own family can barely get by as it is. No, if you'll excuse me, I've got other matters to attend to. Igen. That's the first bit of truth I've heard all day. The Shogun's army told me that I was unworthy of my vision. And they said I was slacking off in my work. Ooh. Apparently, I'd even disappointed the Raiden Shogun. And that's why they confiscated my vision.
Aha, tehát bekamuzták, hogy szarul csináltad a munkádat, ezért elveszik a visionödet, de nem azért vették el a visionjét, mert szarul csinálta a munkáját, hanem hát szükségük volt a visionjére. És kitaláltak egy kifogást, hogy hát szarul csinálod a munkádat. Na bazd meg. Szegény. Ezt jóba szopta. Ő az áldozat, srácok. Someone owes me something. Does it have to do with the missing emergency provisions? I didn't take any. Like I said, if I was taking them for myself, I wouldn't be going through such hard times right now. To top it all off, my house was just raided by treasure hoarders. Oh. Which is why I came here in the first place. Még treasure hoarderek is kirabolták I szegény. got held up by these two. If you don't believe me, go find the treasure hoarders yourself. If there were any emergency provisions to be had, they would have found them. He seems to be telling the Jó, truth. akkor elmegyünk treasure hoardereket keresni. Those treasure hoarders and see what they have to say. Akkor megkeressük azokat a treasure hoardereket, akik elrabolták a cuccot. Jó, szerintem az lehetséges lesz. Gyerünk, Paimon. Na, merre mehettek vajon? Rossz gomb. No time to lose. Ó, megvagytok! Sziasztok, bátyák! Ti voltatok a gonoszak? All those samurai houses packed with goods. We really hit the jackpot. Jó, igazat mondod. Besides that one house. You haven't seen anything yet. There'll be a lot more where this came from. Igen? Én is itt vagyok. Just the beginning. I'll be leading you all on an epic journey of pillage and plunder that will go down in hoarder history. You demand, boss. Hát, sajnos félbe kell szakítsam a bulit. Na hát akkor. Kisfiaim, hogy volt az, hogy kiraboljátok azt a házat? He? Jó napot kívánok! Test subject meg a kurva annyi, ennyi innen? Hát ez halál. Oh, there goes all the Mora. Ez gyors We volt. worked hard to steal that, you know? Come on, boss. Think of something. Gyerünk, boss. Not bad, kid. You ever think of joining the treasure hoarders? We could use someone like you. Ja. Kurosawa. Oh, I remember. So he's the one who sent you after us, huh? Just our luck. I knew we shouldn't have hit that place. Hát nem kellene, unblock nem kéne bolgatni. Was it stuffed with food supplies? Na mit találtatok Food ebben? supplies? You kidding? That place was a complete mess. All we found was a strange-looking box, hopefully with valuables inside. Add csak ide-vissza. I didn't want anyone else to see it, so I was planning on opening it myself once we got back. But now that you've caught us, how about we make a deal? That little box for our freedom. What do you say? You've got a deal. Jó van, add ide. Show us what's in the box. Nem kéne megnézni amúgy. Mi az? What the? Mi van benne, egy vision? There's nothing in here but IOUs. Mi ez az IOUs? A lot of them Mi too. ez az IOUs? And they all seem to be made out to the owner of a general goods store, a Miss Aoi. We're talking tons of Mora here. Ó, igen? We better talk to this Miss Aoi and get to the bottom of this. As for you guys, you're free to go. Menjetek innen. Pray that our paths don't cross again. Yes, of course. Imádom Pályamot, hallod? Nem tesz hozzá semmit a harcokhoz. Does that mean we broke even? Shut it. Let's just get out of here. Paimon ott nagyban nyomja a dumát, de semmit nem tesz hozzá a harchoz, de ő a legnagyobb dumás, imádom. Mi az Isten az az IOUs? Nem tudom. De biztos kiderítjük majd. Egyelőre menjünk vissza. Menjünk vissza hozzájuk, és hát igen. Hello! Hoztunk cuccokat. Neked, gondolom.
Welcome to Tsukumomono Groceries. We've got everything you need. Can I help you find something? Or perhaps there's something you want to inquire about? These IOs. Ah, so you're friends of Kurosawa, I take it? Perhaps you're here to pay off his debts. Whoa! Let's Debts? not get ahead of ourselves. We're just here to learn where they all came from. Igen. How did Kurosawa end up owing you so much money? Did he buy anything super expensive here? Let me think. Kurosawa would come regularly to purchase large quantities of foodstuffs. He'd Igen. always put the payment on his own account. Igen. However, the price of provisions began to skyrocket recently, and his salary was no longer enough to cover the cost. So, he started writing out IOUs to cover whatever he couldn't afford of the De mi usual az az amount. IOUs? So that's how he was getting those emergency provisions. But why did he have to purchase a usual amount? If the prices increased, couldn't he just buy less? Mi az IOUs? Well, if you think about it, the citizens receiving the emergency provisions must have been carefully calculating how much they needed to sustain them each time. Kurosawa thought that it would be quite the disappointment for them if they found they didn't have enough, especially after such long and careful planning. Igen. Pedig jó. Meséljél. So he deemed it necessary to take on the debt rather than let the people down. Wow. Ez tényleg, ez is nagyon jó srác volt. All the emergency provisions at his own expense. And no one ever appreciated what he did. They just complained and held him accountable. Saját pénzén vette másoknak a kaját. Circumstances. In the Bazd face meg. of hardship, nobody cares to think twice. If you ask me, had Kurosawa told everyone the truth about the supplies from the start, then there wouldn't be such a severe backlash now. Of course, I'm sure there would still have been some unrest. What he was doing was truly a thankless deed. As for why he chose to spend his own money on emergency provisions and never tell anyone, I'm still not too clear myself. If you're still curious, why don't you go ask him yourself? Baszki. Ja, nem emlékszik rá sajnos. I see. That reminds me, it seems that his vision was recently confiscated. Igen, elvették a vizsonyét, ezért nem emlékszik If he semmire. doesn't clear the debt on his name, he'll have no choice but to sell that sword that is so dear to him. Sword? What sword? Oh, didn't he tell you? He possesses a very valuable blade. He's carried it for years now. I've asked him about its origins. He told me that it was a gift from his father, that it was too precious to sell. Ó, apjától kapta a kardon. I regret that I never made an offer on it. Everything has its price, at least that's what I think. Why don't you ask him about the sword yourself? Perhaps it'll even provide you with the answers you're looking for. Hát jó. Oh, but before you go, if you would kindly settle today's bill. But we didn't buy anything. Information is also a kind of commodity, wouldn't you agree? Keci! Don't worry. Még I won't pénzt charge kér, azért mert much for beszélgettünk information vele. about Kurosawa. Nothing we ever discussed was explicitly confidential anyway. Oh, let me think. 2,000 mora should be a fair price. At least we now know where the Nem baj. emergency provisions are coming from. Plus, we found out that Kurosawa has a priceless sword in his possession. 2000 morát Let's go talk to Kurosawa elvett a semmi. and see if he can remember anything. Kurva életbe. 2000 morát ellopott tőlünk a semmiért. Azért mert beszélgettünk vele. Mekkora köcsög van, hogy amúgy az mindegy, nem baj. Megértem, figyelj, valamikről mindenkinek meg kell élnie, persze. De azért... Ennyi pénzt azért mert beszélgettünk. De nem információkat kaptunk tényleg. Várjátok, már azt akartam megnézni, hogy... Vannak új gliderök? Ja, van egy... Ugye ez a PS4-es. Ez az új glider. Milyen hosszú szánytávolságban? Olyan hosszú, mint a... Ja.
mint a Dragon Spine-os. És itt is a Reputation levelé kapod meg. Jó. Hát egyelőre maradunk a... Miért ez a glider van betéve? Ja, nála nem állítottam át szerintem. Maradunk a Dragon Spine-os, nem az a kedvenc gliderem. Szóval, Mister, hogy volt ez, hogy neked ilyen értékes kardod van? What are you doing here all by yourself? Where did those other two go? I presented them with a choice. Mr. Games. Either they left or I drew my sword. Hát most éppen nem alkalmas. It turned out to be a real time saver, actually. Perhaps I should start using it more often. Did you manage to track down the treasure hoarders? Actually, igen, itt van. That just about sums it up. It turns out that you really were distributing emergency provisions. Már boldogabb. But they were all purchased at your own expense. De amúgy tényleg milyen kedves már. Is that really the kind of person I was? I don't really have any such recollection. De ez amúgy tényleg mekkora egy szemétség, hogyha elveszik a visionödet, akkor már nem lesznek emlékeid. And why would I put myself in such a difficult situation? Ő is szerette az embereket, na. But I could not deny that when I brandished my sword to scare those two away, I could sense that my body was somehow, and this sword was once wielded by my father. Igen, apjáé volt a kard. I wanted to sneak out with the blade and show it off to the kids next door. My father ended up catching me in the act and scolded me severely. Oh. What did he say? I can't seem to remember that either. It would seem that I forgot many important things when my vision was taken from me. De ez so many memories gone. Érdekes. Én nem is tudtam amúgy, hogy el lehet venni másnak a visionjét. All I can remember now is my father telling me that this blade bore his life's creed. Before he passed away, he placed the sword in my hands and said to me, with this sword, you should... You should what? Hey, if you look carefully, there seems to be some words engraved on the hilt. Can you recognize the words? Virtue and justice. Vagy virtue. Ezt nem tudom azt a szót. Ezt nem ismerem azt a szót, hogy virtue. Somehow those two words seem to explain everything now. Taking on seemingly endless debts to make others happy. I guess that must have been my greatest ambition after all. But what use of virtue and justice? Kedves. I purchased the provisions for those in need. And look how things ended up. The Tenryo Commission seized my vision. And the very people I was so desperately trying to help refused to understand me. Yeah, sorry, it is, I somehow still felt sorry when threatening them with my blade. I'm incapable of being a good person, yet I'm equally unable to be bad. I don't know what to do with myself. Yet another troubled soul. When we get the chance, let's speak to Thoma about Kurosawa's debt. The Yashiro Commission would surely help cover his expenses. Ja, megbeszéljük Tomával, testvérem, nincs semmi baj. Let him sell off that sword. Yeah, seems like losing all ambition is a terrible experience. De amúgy ez... Fortunately for us, you don't have a vision. Ja, én csak szerezni tudok. Sokat. Sok vision-t, én csak szerezni tudok sok vision. Elméletileg akkor most volt a szamuráj, vagyis hát először volt ugye a falu, most volt a szamuráj. Aztán most jön az utolsó, mert 3 ember volt, most jön az utolsó ember, aki nem emlékszem. Az volt az, amelyikre nem emlékszem, hogy mit csinált. Vagy ez volt az, akire nem emlékeztem, a katonás ember, és ez a szamuráj. Ja, ez a katonás ember, most jön akkor a szamuráj. Most jön a szamuráj, aki a legjobb akar lenni. Vagy akart. Nem tudom, hogy ő mennyi emlékszik.
Jól hangzik. Dojo. Luckily, there's some people around. Let's go talk to them. Nanako, don't worry. Sensei will be fine. Ajaj, itt is vannak problémák. Those thugs that challenged the dojo were strong, but he fought them all off in the end, didn't he? Maybe, but I'm still worried about him. Oh, Things have gotten dangerous before in the past, but it's never shaken him. Itt is vannak rossz helyek. Vagy rossz helyek, rossz problémák. It's just because he's been possessed. That's all. Once Rossz. the exorcism has taken place, he'll Nem be tudom right as rain beszélni. in no time. Tudjátok, mire gondolok? Rossz problémák. A probléma csak rossz, el. Who are you? Don't care whether you're trespassers or just here to harass us while Sensei is impaired. Get out of here immediately. Bátyák vagyunk. Make me draw Mi my bátyák blade, or vagyunk. you won't live to regret it. Esélyed sincs ellenem. We just came here to... Igen, tanítványok akarunk lenni. Tanítványok, jaj. Yep. We've heard all about the mighty master of Kivéve Paimon, Paimon az nem. Mert Paimon az whole reason we came all this way. kicsi. Seek him out and ask him to train us. És lebeg, és... But then we got here and De érdekes, overheard hogy you néz ki. talking about how he got possessed or something. From the way you're dressed, it doesn't look like you're from around here. Hát, Please, ja, nem. accept my apologies. We've had so many people trying to cause us trouble recently that we're on high alert. Ej, You szegény. haven't arrived at the best of times, I'm afraid. Sensei got possessed recently, and he's still recovering. Possessed? Not able to take on any new disciples for the time being. Elkezdi possessed? Nem. Szerintem csak elvesztette a visionjét, és ők nem tudnak. Meg ő nem tud arról, hogy elvesztette a visionjét a Mr. I see you are earnest in your pursuit. Okay, how about this? My fellow disciple Nanako and I will explain Sensei's situation to you in a little more detail. Then you can decide whether to stay or to leave. Jó. Sensei's name is Domon, a name I'm sure you've already heard. Persze, hogy emlék. Persze, hallottuk, hogy ne Though hallottuk. self-taught, he mastered the art of the sword to a high level. He then Igen. proceeded to defeat many other prominent sword masters, never losing a single fight. He once said that his goal was to become the best sword master in the world. Ja, ez az, igen. And so, even while training us, he continued to hone his own art. His fervor truly inspired us, and we trained hard, determined to keep up with him. But then... Not long ago, Sensei had his vision taken away. He hasn't been the same since. Oh. He says the strangest things over and over. Oh. And he refuses to let us train. Szegény, Junya and baszki. I have discussed it, and we both think that he's been possessed by an evil spirit. So we've asked the shrine maidens from the Grand Narukami Shrine to perform an exorcism. But if I'm Nem. honest, I still have my doubts over whether he'll completely recover. Nem, ő nem possessve van, hanem Shrine? What's that? elvesztette a visionjét. De akkor ezek szerint nem tudják. It's the largest shrine on Narukami Island. The head shrine maiden is reputed to have very close ties with the almighty shogun herself. Not that we'd have any means of involving the head shrine maiden, of course. But even one of the ordinary shrine maidens from the Grand Narukami Jó, Shrine akkor felmegyünk would oda. have clear power and authority to perform an exorcism. Nekem jó. So don't worry, Nanako. Sensei is going to be just fine. Felmehetünk. The Oda. exorcism will take place this evening. You're both more than welcome to come and watch if you're interested. So, losing your vision can cause possession? Guess we should come back this evening and see for ourselves. Bár mondjuk, ha belegondoltok, lehetséges, hogy elvesztette amúgy. Lehet, hogy tényleg megszállták. Lehet, hogy az van, hogy elvesztette a visionjét, amitől ugye végtelenné vált. Addig lehet, hogy a visionjével védte meg a gonosz szellemektől magát. It's a good thing you didn't arrive any earlier. You would have had to witness Sensei one of his fits of madness. Érted? Just now, when Nanako was attending to him, Nem tudom. she heard him whispering a few names to himself. When she Igen. asked him who the people were, he suddenly looked panic-stricken and pushed her away.
Érdekes. Szegény nem jó állapotban van. He was covering De his hadd ears nézz. and looking frantically around him with bloodshot eyes. Jézusom. All the while he kept calling those names. Some of them we knew, others we didn't recognize. De but they all seemed to be the kiket names of is... sword masters he had defeated in the past. One of them was Anzai. He used to be a fellow disciple of Sensei's. His senior, in Az fact. előző tanítványai, és hát az ilyen mesterek, akiket legyőzött mestereknek a szellemei kísértik? Sensei wouldn't stop calling his name. Thankfully, the shrine maidens managed to subdue him, so the exorcism can finally continue. The ritual has now begun. All we can do is patiently await the result. Érdekes. Here's hoping Sensei will be back to his normal self very soon. Valóban érdekes. Please, excuse me for a moment while I fetch some water. If he wakes up, he is sure to be thirsty. Szomjas lesz. Ja. Te ki vagy? Utána. Fuss utána. Menjünk utána most azonnal. Who's that sneaking around? Uh-oh. Could they be here to mess up the exorcism? We won't let them get away with it. Come on, let's go after them. Nem hagyjuk bizony. Menjünk utána, ugye? Gyerünk, nem hagyjuk. Biztos a mesternek a... mondjad már, riválisai. Seems they aren't here. Should we keep going further up? Menjünk, menjünk, menjünk. Is this definitely the right place? Let's look a little further up. Ne! Ó. Jó, most kivételesen örülök, hogy leestem a picsába, mert legalább találtunk egy chestet. Tehát ennek is vannak jó... Ez az. Tehát ennek is vannak jó oldalai, látjátok? Felveszünk ki mindent, és akkor... Te vagy az a szemét! Te vagy az! Ki vagy te? How did you catch up with me so quickly? Én vagyok az utazó. Gyors vagyok. Sure you're Domon's disciples? You move even quicker than he does. Unless... Igen. I guess it's been a few years. Ki vagy te? Maybe his skills have improved again. Ez csajot tölgeti az ajtót. We're the ones asking the questions here. First off, who are you? And Hi, what Mom. are you doing sneaking around these parts? You seem like bad news, mister. Bad news? Imádom pályámat. You Legjobb. know I trained side by side with Domon back in the day. Igen. Long before you ever showed up. Riválisai, ja. I don't care to talk about that time anymore. But if you must know, I am Domon's senior. Senior. His senior? Wait. De... You must be... Az akkor... Anzai. Yes, that's me. Ó, te vagy Anzai. Miért I don't futottál? wish to see Domon or anyone else associated with him ever again. Hú, de kedves vagy, When we bazd. were young, we trained under the same sword master, studying Make Yoshi Sui art together. Ja, akkor... I had begun training 5 years before him, and Mesternek a everyone looked up to me barátja, as a steady and dependable older disciple. aki... Practitioners of Make Yoshi Sui art seek to achieve stillness of mind, freedom from all agitation. So the majority of disciples are indifferent to rank and reward. I was no exception. Igen. But Domon was different. The first thing he did when he joined was go straight to our sensei and ask him, with a beaming smile on his face, how to become the best in the world. Sensei scolded him and told him that the art of the sword should not be used for such vain ends. Sensei said that coveting the title of the best sword master, barely days into his training, showed that he had a fickle mind, and that this would impede him from ever mastering the blade. Igen. I thought so too at the time, but Domon began making swift progress in his training, and even started catching up with me. Only then did I realize that it was Domon who had long since freed his mind from all agitation.
Jó, tehát olyan régi sztori, hogy ő itt ez az emberke, a mesterné tanult, és ő volt a legjobb tanítvány, meg minden, addig megérkezett a másik emberke, fiatalabb volt, minden gyorsabban belejött, és jobb volt nála, és hello, viszlát, és... Hello. He was consumed by his singular desire to become the best in the world. He sought nothing less than perfection in the art of the sword. De ez téged miért lep meg, hogy a srác a legjobb akart lenni a világon, és utolért téged? Hát miért nem a legjobb akartál lenni a világon? Nem? So how come you don't want to ever see him again? Érted? Because until he arrived, I was convinced that I would succeed our sensei as the master of Meikyo Shisui art. Nem próbálkoztál elég erősen, bátyja. I was the most gifted. I had trained the longest. Everyone had high expectations De for te me. voltál a Domon's arrival changed everything. legjobb. When we sparred, I lost not just the match, but my pride and my status too. I fled the dojo that day and never looked back. Later, hát elmentél, az meg, akkor csodálkozol, hogy szarabb voltál. Sensei was advanced in years by then, and unfortunately that match used up every last ounce of energy in his body. After that, I wanted nothing further to do with him. Deep down, though, I still respected his mastery of the blade and his commitment to the art of the sword. Tényleg elég jó az emberke, de... Rumors that he had lost his mind, my first reaction was to dismiss them as false. How could he, of all people, have lost his mind? His mind was the sharpest of them all. Jó, ez ilyen He izé. practiced Meikyo Shisui art to ez már... perfection. I decided to quietly Ez come melyik and see if animében it were volt? true. Amikor láttam animét, amiben ez benne volt. Astonishment, I heard him call my name. I thought mine was a name he had long since forgotten. Oh. So you see. Milyen kedves! Hát barátság van itt! Ne legyél már ilyen geci! Barátkozunk! Gyere vissza, az haverkodjál vele. You've heard my story. You should get back now. Te is gyere. The exorcism is probably finishing. Gyere te is. Testvérem. Seems like we got it wrong this time. Nem, mi az testvér? He wasn't here to mess up the exorcism at all. Gyere már! Biztos, hogy ne látna egy régi barátot. Nem? Let's go see how the exorcism's coming along. Nem akar be, pedig szerintem legjobb haverok voltak. Biztos vagyok benne. De Csajci, te itt mit csinálsz az ajtóval? Nem tudjuk, mit csinál szegényke az ajtóval. De nézd már meg, milyen közel vannak egymáshoz. Mondom, legjobb haverok lesznek ezek, figyeld meg. Kell egy kis idő, de újból legjobbak lesznek. Nem, elvesztette a visionjét, nem possessed, de ezt mondtam, hogy nem possessed, hanem elvesztette a visionjét. Elvesztette a No, I refuse to believe it. Something's clearly wrong. Én mondjam el neked, vagy elmondjam magamnak. Elvesztette a visionjét. Please, try not to get agitated. I am sorry. With what powers I have, I can find no sign of any malignant spirit having possessed Domon. But spirits may take a myriad of forms in this world, many of which I cannot claim to have witnessed myself. Thus, I dare not rule out possession with complete certainty. And all is certainly not lost. Szegény csaj az ott nagyon mérges. Mi az, hogy nem possessed? Lady Yai? Is that the same Lady Yai that I think you mean? Ki The az? head shrine maiden of the Grand Narukami Shrine? That's wonderful news. Then Sensei will be sure to recover. Correct. Lady Yai is most knowledgeable indeed, and has abundant experience in the exorcism of evil spirits and aversion of great calamities. Az a baj, hogy ez nem fog I am segíteni unable az to say for emberen. certain whether an evil spirit has possessed your sensei, but Lady Yai can give a conclusive verdict. Elmondjuk nekik. Excuse me, Miss Inagi, but I must ask, should we prepare a greeting gift for Lady Yai? That won't be necessary. All that is required of you is your timely arrival at the Grand Narukami Shrine. De az milyen baszon néz ki az a shrine? Ott a hegy tetején az a shrine milyen baszon néz ki? Nem? I wish Domon a full and speedy recovery. Who'd have thought Lady Yai herself would have taken notice of our sensei's case?
Do you mean to say that Sensei isn't renowned enough to deserve Lady Yai's attention? No, that's not what I meant at all. You misunderstand me. I just mean this is Lady Yai, the head shrine maiden. She has direct and close contact with the almighty Shogun herself. Ja, hogy igen? Anyway, you should join us too, tomorrow. Given that you've traveled all this way just to meet our sensei, we, the disciples of Meikyo Shisui Art, will do our best to help you. Hát, természetesen. De nem mondjuk el nekik, hogy... De nem mondjuk el nekik, hogy mi a helyzet. Mégis... Közelebb kerül. Figyelj, végül is, hogyha ismeri a Shogunt, az a híres, nagyon híres fullos csaj, nő, akkor igazából... figyelj. Már figyelj, ezzel közelebb jutunk a Shogunhoz, szóval igazából miért is nem? Hello. Éjszaka kellett volna jöjjek, az jobban nézett valaki. Oh, no wonder Junyo is so excited. She has a really striking presence. Also, is it just Paimon? Or did she look right at us just now? Ez nem Probably nothing. játszható karakter? Like she's ever seen us before. Mondjuk ja, sose látott még minket, szóval nem... Na ez Domon. Ez a Domon. I gave up the art of the sword. Please, let me go, I beg you. As you can see, Lady Yai, Domon has persisted in this state for some time now. He appears to see those who have lost to him in duels past, gathered all around him to persecute him. Lady Yai, it must be a 16-ától lesz játszható? Akkor jön a karakter. Ja, játszható karakter, jó van. What came his way, he would always face it with a confident smile. Akkor játszható karakter lesz, jó van. Sorry. It is clear to me that your sensei is not possessed by any evil spirit. But then does that mean he... Csak ránézett és tudja, geci. This is a change in the person himself. Unable to cope with the tremendous pressure he was under, he suffered a spiritual collapse. With his wits impaired, he finally descended into madness. As one who is thrown into the sea, though he fights back desperately against his predicament, it does nothing to prevent his descent into the depths. De és nem tud segíteni As for what rajta? has triggered this change, I believe it must be the loss of his vision. For to be stripped of one's vision is to be stripped of one's... 250 féted van rá! Jézus Isten, az sok! Szerintem meg fogod szerezni. Ne, hogy van? 90-nél adja... 90-nél van ugye a piti, ugye? 90-enként van a piti, amikor biztos kapsz egy 5 csillagost. Ja. Stillness of mind, freedom from all agitation. De amúgy ezt jól kitalálták, mint tehát, hogy régen Shogunt azt előbb berakták a játékba, mint Mikót. Az azért komoly. Nem értem, hogy miért, de... And who fled enraged when defeated by his junior. And then there was an aged swordmaster who was aggrieved enough that he crossed blades with a disciple he himself had taught. Then, what of the one who crossed blades with his own sensei and beloved fellow disciple, and defeated them both? Can one truly remain unagitated of still mind in moments such as these? Lady Yai, I'm not sure I understand. The path of the sword master is filled with twists and turns. It is no small undertaking to pursue the position of greatest swordmaster in the world. It requires one to take their sword firmly már most azért kicsikét kedvesebbnek és szimpatikusabbnak tűnik, mint a Shogun. Mondjuk a Shogunnal meg nem találkoztam. Alapvetően. Viszont, hogyha ez most fog megjelenni, ahogy látom, elektrós visionje van, úgyhogy rámegyünk, meg kellenek elektrós karakter, nincsenek jó elektrós karakter. 5 csillagos meg még unblock nincs. He began to doubt himself. As he battled his growing anxiety, he slowly descended into the state you see him in now. Much like a certain fatally flawed friend of mine. Poor sensei.
To think he's been suffering so greatly. I'm sorry. It's all my fault. Szegény bassza meg. Sensei. Anzai. Hoppá, Anzait mondta. Ez az! Igen! Ez az! Tudtam! Haverság van! Where did he come from? Did he follow us the whole way here? Anzai. Why are there two of you? Is that you or a ghost? You're here for revenge, aren't you? I knew it would come. Haverkozzatok! Mondd meg az, hallod? Anzai mindjárt oda megy. Te vagy a legtehetségesebb köztük, a legjobb haverom volt, tehát eszemét gondolkoz, téljen vissza az eszed, biztos ez lesz. Hallod? Szétadom. Catalyst user? Ó, de még Catalyst. Már nem tudom, Catalystek azok nem a kedvenceim. Mondjuk nem is volt egy jó sem, szóval... ha viszont DPS, az jó. Szeretjük a DPS-eket, childish DPS. You're right to assume that my feelings towards you are far from kindly. But I didn't come here to settle a score. Hallod? It's been so long now that Ez I most made peace tudom with mire years emlékeztet, ago. eszembe jutott. Ez a... I did nothing wrong that day. Várjál. I couldn't face the humiliation. That's why I ran. Ez ilyen izés, kicsikét ilyen Naruto Sasuke-s feelingem van most, nem? Mintha ő lenne izé a sokkal hát mintha ő lenne a Sasuke, a másik meg Naruto, tudod, hogy így olyan mint Sasuke, hogy ő is ilyen ajándékkal született, hogy tehetségesebbnek kéne lennie, zseninek, meg ilyenek, igen. Aztán ott van a másik emberke, a Naruto, aki meg nem született ilyen tehetségekkel, hanem csak nagyon nagy elszántsága volt. I don't think most of the people you meet along the way would hold it against you. Ja. On the Tiszta olyan. contrary, Naruto Sasuke-s. when you cut our ambitions short, we entrusted them to you in the hopes that they might carry you further. Now I know that we can't place our hopes in you any longer, since you've been stripped of your ambitions too. Igen. But that is no reason to strip them of theirs. Follow the way of the sword all the way to the highest peak. You taught them that, didn't you? But what if one day the same thing happens to them? Oh. I put everything I had into trying to become the best. But what if it was all a huge mistake right from the start? Ajaj. Nem. If there's a chance they'll end up like me one day, I'd rather they stay where they are now than go any further down this path. Have you asked them what they think? Sensei, after you rescued me from the hands of the pirates, I told myself I would Kalózoktól mentette meg a tanítványa? Na jó. Én inkább ezt a tanítványcsajt szeretném, ezt nem lehet játszható karakter? All I know is that here and now, in the present, I wish to continue. I want to keep going until the day that I can stand before everyone with my head held high and announce that I, Ez a tanítványcsaj a legjobb. Domon before me, am a master of Meikyo Shisui art. Nautico's far from the only one. Actually, all of us think that way. Nézd meg, nekik nincs is visionjük. Na szedd össze magad! A legjobb haverodnak is se volt visionje. Vision nélkül is lehet szamuráj. Bátya. Lehet, hogy egy kettő dolgot el kell felejtséd, tehát hogy mondjuk egy ilyen föld szétszakítós, kardos vágást már nem fogsz tudni csinálni, ami villámokkal teleszólja az eget, de a szamuráj ez attól még elég baszó vision nélkül is. You are not in the same position that I was. Nézd csak, megmutatom, így kell. I had nothing to my name. Így kell csinálni. Te is meg tudod csinálni. Látod, nem szóltam én se villámokat. Meg tudod ezt csinálni. Na, ennyi. Mondom, a legjobb haverja visszahozta hát most azt úgy mondjam, eszét. Ja. És ennyi! Látjátok, elfogadta, hogy már nem lehet ő a legjobb, de elfogadta, és tud tovább élni, látjátok? Viszont
ezt a Raiden Shogunt, ezt... Lázadást indítjunk. Lázadás, indul, go. Hát, hogy lehet egy ilyen embernek elvenni a visionjét? Sőt, nem csak ilyen embernek, hát a másik 2 ember is tök jó arcok voltak. I shall commit to imparting unto you everything I have learned in my life so far. This is my promise. And I humbly ask Anzai, my senior, to hold me to my word. You can count on that. Vagy hívd el őt is. Csak tanítsátok ketten őket. Nem? I am now used to the life of a wanderer. Ja, nem. I do not belong in the dojo anymore. So I will simply stop by once in a while to make sure you aren't cutting any corners with them. Well, don't just stand there staring at me. Say thank you to Lady Yai and then get yourself back home. Köszönjük, Mikó! Kedves voltál, aranyos, cuki. So even though his ambition was taken away, his disciples can take it over on his behalf. Guess that sort of solves this one, huh? Traveler, a moment, please. Lady Yai has some words for you. Oh, Yai. So, my intuition was correct. The wind that blows from afar carries fresh life to these shores. For us to meet now is premature. Nevertheless, you set foot on these islands at precisely the right moment. Tud valamit. Mit akarsz tőle? Mit csináljak? Mondjad már. I have high hopes for you, child. Don't disappoint me. Meglátszik, hogy már napi feladatig járok fel, jó régen volt. Hát, hogyha már kifulloztad a sztorit meg mindent, akkor ja, annó én is, amikor már kifulloztam mindent, csak a napi feladatokért jártam fel. De aztán ott, amikor Liyue-ben volt a fesztivál, akkor abba hagytam. Azt körülbelül egy hete kezdtem el újra játszani. Amiből konkrétan múlt hét, sőt, hétfőn kezdtük el újra. Most nem. Nem a YouTube-ra videóként már voltak fent, szóval ja, egy pár ideje. Don't disappoint me. Jó. Ez a csaj azt akarja, hogy lázadjunk. Biztos vagyok benne, hogy lázadni akar ő is. Bár mondjuk ő a Shogunnal barátok, nem? Akkor csak nem azt akarja. Még ki tudja. Megyünk Ayakához! Ayaka? Ayaka, drágám. Itt vagyok. Hogy volt ez? Hogy volt ez, Ayaka? Meséljél. Hogy volt ez? Át tudunk lépni az 50... Srácok, meg lesz az 55-ös szint. Ma minimum kigyűjtjük az 55-ös szintet, és felvisszük maxos szintre a világunkat. Mert azt hiszem 55-östől megyünk maxos szintre már. Vagy várjátok, 56... Várjál. 60-as szinten... 25, 35, 45, 50... Maximum world level is 8. Lejjebb lehet vinni a world level-t. Ki az az át, ki lejjebb akar vinni? Nem, a 8-as a maximum world level. Most vagyunk 7-esen, akkor 55-ösnél már maxon visszük a world level-t, ja. Ja. De ahhoz képest, hogy mikor volt? Márciusban hagytam abba a játékot. Nem, lófaszt. De márciusban hagytam abba a játékot. Előző márciusban. Tehát következő hónapban lesz március. Már nagyjából egy éve hagytam abba a játékot. És akkor voltam 54-es. Csak szeretném jelezni. Tehát én elég durván beleöltem órákat abba a játékba. Hol vagyok? Ez a kérdés. Hol vagyok? Tehát Childe-nál amúgy... Childe-ot azt hova tudnám még húzni? Vannak talentjai, amiket még nem? Ó, vannak. Hogy ne lennének? Ez azt hiszem hetente lehet a Child Boss legyőzni, ugye? Gyors legyőzzük a Child Boss-t. Még miért elfelejtem, mert el fogom felejteni. Attól ti ne aggódjatok. Tudja, hogy el fogom felejteni, úgyhogy ezt a Child Boss-t azt...
Minden hétfőtől. Micsoda? Remaining cost having operations service. Ja, hogy ilyen van. Még 2 kéne. Jó lesz az. Vagy childe-nál lehet... nem. Ezeknél a nagy bossoknál nem lehet. Dobtál ID-t? ID-t. Azt hogy tudom begyűjt? Várjál. De akkor figyelj. Azt hol tudom... A friendsekhez be kell írjam a UID-t? Ja. Hát figyelj, bejelöllek. Nem tudok beszélni, igen. Bejelöllek. 14... Ó, jaj. Ó, jaj. Hát mennyi karaktere van, akiknek nem, még nincsenek meg. Raiden Shogun. 2000-es atak. Ja, az nem rossz. Nem baszol fel. A Shogun az lándzsát használ. Ezt kitalálta ki? Hát... Egy kibaszott kardot húz ki a szívéből, nem? Vagy valami ilyesmi a képe. Kitalálta azt ki, hogy lándzsás user legyen. Ma van annyi lándzsás user, mint a szar. Ajakkal az kardot használ, remélem. Jó. Mert Hutao is lándzsás. Ott amikor Shao bejött, akkor ott elkezdtek izélni, hogy úristen, nagyon kevés a lándzsás. De a zhongli is, az Hutao is, az Shao is, most minek kellett őt lándzsással tenni? Nem értem. Figyelj, ő is lándzsás lesz. Nem, kardos. Ő kicsoda? Kazuha. Nem, Kazuhát azt... Ja de tudom, Kazuha, tudom ki, ilyen. Ő az, aki letesztelte a skijeinket. Azok a nagy skijeinket, igen. Ja, ez ilyen 2000 atak körül az a jó cucc. Add friend. Be is jelöltem. Tudunk csinálni multit már? Játék. Nem tudom. De... Váltunk. Nem váltunk, azt tudunk itt is váltani, ugye? 90 maxos... Start. És... what's up? Thank you. Azt mondja, legyen... melyik party legyen? Legyen az, hogy legyen ez a party, viszont ide visszarakom albédot. Some in the field research? Ja. Jó lesz. Vagy zhongli legyen inkább. Nem, albédó az jobb lesz. Start. Gyors legyőzzük a 90-es Childot. Child, a kedvenc karakterem. Szevasz. Ja, amúgy itt kéne tartanom a távolságot tőle, azt hiszem, úgy emlékszem, de mindegy. Nem baj. Not bad. Yes, I should take you seriously. Ó, igen. De rég győztem már le Childot. Az valami szép damage volt. Micsoda damage. Ez az Child, jól csinálod, ez igen. Töltök egy kis staminát, jó? Jó Child. Aha, levegőbe is szét tudsz darálni, hát én erről miért nem tudtam, jó napot kívánok. Azaz. Tartaglia. Ez kicsit basszó.
Imádom. Imádom Childot. Egyszerűen Child az olyan szintűen... Imádom Childot. Child, te egy állat vagy. Na szóval. Time to reassess. Come into being. Useless. Lament. Here. Worthless. Shouldn't let your guard down. Ó, hogy rohadjál meg, hogy pont kijöttél a kibaszott inkarnétom, nem inkarnét, hogy hívják ezt? Ultimate emelő, ja. Legyen ultimate. Rise. Opening box of Adepti. Egy kicsit töltünk HP-t. Csicsi, töltsél nekünk HP-t. Child, most merre nézel? Jobbra vagy balra? Mert akkor nem arra támadok. HP-t szeretnék tölteni. Ó, de már lejárt a izé. Várjátok! Childdal végezzük ki Childot. Bum! Na? Easy. Na? Hol van a... Majdnem itt hagytam a domaint a picsába. Ezt hogy tudom minden kitörölni? Nem tudom. Bum. Egy darab, de miért egy darab? Kettő kell ilyenből. Shit. Mindegy, figyelj. Megcsináltuk, az a lényeg. Mennyi kell még a szintlépéshez? Hát már nem sok. Már nagyon-nagyon-nagyon nem kell sok. Itt az ingredients-et azt begyűjtjük. Mert szerintem érted. Új receptek. Mindegyiket begyűjtjük. Ja nem, ezeket amiket megvettem, ja ezeket így be kell lőnem, amiket megvettem Inazumába, ezek azok a receptek, jó van. Nem tudom, van még olyan mission, mert én úgy emlékszem, hogy ezt a mission-öt azt már kifulloztam még annó. Volt egy olyan mission, hogy az összes receptet tanul, vagy hát egy bizonyos recept mennyiséget tanulj meg. Szerintem azt megcsináltam, nem? Melyik az a főzős? Melyik a főzős achievementek? Challenger, 4. széria, ez abba volt talán. Nem, ezek... Nem. Szerintem azt kifulloztam. Art of Adventure. Master 4... Nem! Oh, guys! Nem volt meg az összes csillagra. Star Chef, ahhoz még egyet kell kifullozzak. Szóval így itt hagytam, hogy egyet ki kell fullozzak. Hát akkor kifullozzuk ezt. Mondjuk Barbarába. Akkor ebből is meg lesz a 20 darab primogem. Na hát ma multizunk. Olyan szinten nyomunk egy multit ma. Lesz elég primogemünk. Free to play, kigyűjtjük. Star Shift Achievement Unlocked. Oh yeah, baby. Hát meg akkor már kisütjük a maradékot. Nagyon szép, és akkor mutasd csak az achievementet. Hopp, 100% az Art of Adventure, nice. És ez is megvan. És 20 primogem. Zsír. Ja. Jó. Azért emlékeztem úgy, hogy kigyűjtöttem, nem gyűjtöttem ki sajnos az összes, most már kigyűjtöttem az összes receptet. Jó.
Let's go. Akkor ez megvan, akkor... Ja igen, be akartam gyűjteni az ingredients-et, miért nem szóltok? Ezt akartam begyűjteni. És akkor elméletileg tudunk csinálni egy adeptust is, nem? Ó, hogy rohadjál meg, hogy 4 kéne hozzá, és csak 3 van, mindegy. Menjünk vissza Inazumába akkor, amondó vagyok. Folytassuk ott, ahol abba hagytuk. Megyünk Ayakához. Viszont még mielőtt Ayakához megyünk, ez itt micsoda? Name card. Ja, megkaptuk ezt. Hát... Jó néz ki, de nem. Nem, ez így baszóbban néz ki. Ja. Az lesz. Gyors megnézzük, hogy mennyi... mennyi lovettánk van. Mennyi lovettánk van. Bár mondjuk nem, még nem, mert 55-ösen úgyis annyi primogebelet fogunk kapni mindenét is. Szintlépés, meg a World Acceleration Questét is, mindenét, úgyhogy ja. Először gyors felmegyünk 55-ösre. Az már nem kell sok XP. Szerintem ezt a izét most megcsináljuk még ezt a story részt, ezt meg is kapjuk. Hopp! CGI, cutscene. Nem baszol, hogy elrabolta a Raiden Shogun Ayakát, mert megtudta a Raiden Shogun, hogy lázadást tervezünk, mert akkor beszarok. Jó, nem. Ayaka! Ez az! Traveler, Paimon. Üdvözöllek! Pleasure to finally meet you both face to face. Úristen, már az 1.00000-kor, amikor kijött a játék, mindenki rád várt. És végre itt vagy. Úristen! Ne kérdezzétek meg, hogy amikor kijött a játék, hogy volt már benne a bétájában ő, de benne volt, jó? Jó, nem biztos, hogy akkor, amikor kijött a játék, lehet, hogy egy hónappal később, de úristen, már a legkezdetek óta mindenki rád gyűjtött a primogemeit, és már itt vagy, úristen! Igen, az, hogy elvették a visionjeit az embereknek, nem tett jól. Ayaka, how come this time you get to come out and meet us in person? Because now that you have done the 3 things I asked of you, I consider you to be my friends. As you will observe, I dispense with the screen for Toma also. Mm-hmm. Wait a second. But isn't Toma your, servant? Paimon's happy to help and all, but Paimon sure as heck did not sign up to be a servant. Oh. Paimon, you are most entertaining. Toma is first and foremost my friend, and was so before he ever became my attendant. Elkezdi. Oh. Elkezdi. Okay then. Ayaka, you seem pretty different out in the open compared to how you are behind the screen. Elkezdi. We can be friends. Elkezdi. Ayaka. Paimon, te nagyon szórakoztató vagy. Egyetértek. És mint megtudtuk, Toma az ennek a családnak az informátora volt még mielőtt ez a biznisz mellett. Úgyhogy ez is egy fontos dolog azért, szerintem ez egy eléggé fontos részlet. Friend request accepted. Thank you both kindly. Na, mehet a forradalom. Forradalom. You have now witnessed the pain of those deprived of their visions. Forradalom. What are your feelings on what you have seen? Hát forradalmazunk be. Vagy most mi van, nem forradalmazunk már? Rosszabb, mint a halál. Ezért... Forradalom! Bocsi, számítógép. Thunders roar, lightnings flash, the winds assault, and the rains descent. All these things take place with no regard for the feelings of the common people. Igen, forradalom. I believe that surely you understand what they must endure. Hát igen, tudom miről beszélsz, forradalmazunk most, nem? It seems that perhaps now you can appreciate my feelings on all of this. In which case, perhaps you would be willing to reconsider your stance? Igen, forradalmazunk. You will? Really? Naturally. All right, bravo, my lady. You were right all along. See?
I told you he wouldn't reject them. I'd placed my trust in the right person after all. Now then, given that the remainder of our discussion pertains to matters of a more confidential nature, perhaps we could move to the Komori Tea House? We ought not to involve other members of the Yashiro Commission. Ja, hogy ez nem a commission akarja, hanem csak a csaj. Tehát, hogy a csaj egymagába akar szervezni egy forradalmat. Értem én. Nem szervezeti szint, hanem így négyen vagyunk egy forradalomra, az azért egy jó... Ha, jó kezdés, srácok. Négyen egy forradalomra, az... Hát azt mondom, hogy jó. Már mondjuk én, mint a Traveler, élek... Hát egy 10 000 szerintem. Köbö. Mert azért a childommal az meg szétütök mindenki. De a Electrovision-önkkel mi van? Megjöttünk Kinazumánba, aztán nem kaptunk Electrovision-t. Traveler-es Electrovision-t szeretnék. Most hogy néz ki az, hogy ilyen izébe vagyok zöldbe? Monsteres Visionnál, érted? Na mindegy. Please continue without me. I'll keep watch. Ne, Toma, ne menj el, ne! Te egy jó srác vagy, ne menj el! What's the deal with this place anyway? What makes it your favorite meeting spot? Tényleg nincs meg Toma. Tomát meg kell szerezzük. Ő csak 4 csillagos, szóval őt azért szerintem elég könnyen meg tudjuk szerezni. Meg kell szerezzük Tomát. Such privileges exist due to the Yashiro Commission's role in managing ceremonial affairs. Ayakának ez a ruházata, egy kesztyűs része, hogy csak így a hüvelykujján van, ez tetszik. Ez jó karakter design. Hát, once the number of igen. ceremonial affairs conducted in the city began to decline, our forebears built a tea house here. Only members of the Yashiro Commission are permitted to come and go as they please. Makes sense. Jó. Place for a secret base. Secret base, látjátok? We can Lázadunk. talk freely here. I presume you have a few questions that you wish to ask me? Na, igen, szeretnék kérdezni. Ó, hogy ne szeretnék? Hát persze, hogy szeretnék kérdezni. Azt mondja... Is no one else fighting the Han decree? Have you raised formal objection? Milyen isten a Shogun? The almighty Shogun. I've seen her on but only a few occasions. Most of them formal ceremonies. Elkezdi Almighty. Az örök Shogun, az Almighty. Annyira mindy, hogy Almighty, érted? De szerintem meglátna egy zhonglit. Vagy egy ventit. Mondjuk venti az szerintem nem annyira erős. De egy zhongli? Simán. Vagy egy childe Hát childe, igen. Childe ellen az Almighty Shogunnak? Nem. Bár mondjuk a Seniorát se szeretem. Szerintem az is elég erős lenne. Commands respect and exudes a sense of absolute authority. Alapvetően. But as I recall, there was something else about her that struck me even more deeply. Alapvetően szerintem a legeslegerősebb mondjad már arkon, az jelenleg szerintem amúgy a Snezhinájának az arkonja, a Cryo arkon. Nem találkoztunk még vele, szerintem ő lesz a legerősebb, mert hát mégiscsak a Fatui, bazd meg, érted? Tehát, hogy azért a Fatui az meg elég erős. Nem It tudom. was her almost complete lack of any emotion. In that sense, she appeared to me to be less of a ruler and more of, well, an executive official, I suppose. Focused exclusively on her single goal of implementing eternity, acting accordingly without feeling. Nincs semmilyen érzése, érzelmei. Az jó. Senki nem harcol a Vision Hunt The issue is this. For the vast majority of people, the Vision Hunt decree is something that has no implications whatsoever. After all, it is but a tiny minority of people who receive visions. Moreover, it is not unknown for visions to spark jealousy in others. Because of this, the attitude of most people towards the Vision Hunt decree is one of indifference. How can they be like that? Paimon's getting mad. Hát ez az Inazuma, ez nem a legkedvesebb hely. In addition to us, there is also the resistance on Watatsumi Island. Resistance? You mean like an army fighting against the decree? Yes.
Many who have lost or fear losing their visions have rallied together under Sangonomiya on Watatsumi Island to form a resistance group. Igen. To say a little more about Sangonomiya, historically, there has always been some conflict between them and the shogunate of Narukami Island Milyen due aranyos to kis their cipője different van. belief systems. Ayakának. But I do wonder whether there may be some other agenda behind their resistance movement, beyond merely fighting the Vision Hunt decree. De akkor van egy resistance. Azt mondja, akkor van ellenállás itt. Jó napot kívánok. Ja nem. Nem. Jó. Rosszul olvasok, nem tudok angolul, bocsánatot kérek, de tudok angolul, csak nem figyeltem. Of course. We have tried on numerous occasions. Unfortunately, each time a proposal to repeal the decree arrives at Tenchukaku, it is promptly vetoed by both the Tenryou Commission and the Kanjo Commission. Jó, and srác. subsequently scrapped. They Ez egy jó invariably adopt karakter. a stance of unconditional support for the shogun's decisions. They have no interest in discussing anything. It almost makes one wonder whether they had a hand in the shogun's sudden decision to issue the Vision Hunt decree. Azt mondja, Ayaka. És te hogy vélekedsz? Hogy vélekedsz e felől, ha? Szerinted ez egy ez egy jó döntés egyébként? Mármint, hogy szerintem... Jó, nincs több kérdésem. Bazdmeg, Paimon, mondjad. Figyelj, valami tök hülyeség lesz. Nem, azt hittem. Na, plan. To be honest, we do not. Nincs. Az a plan, oda megyünk és megöljük őket. Kicsit morbid plan, de ez van. Do not forget that challenging the Vision Hunt decree is tantamount to challenging a deity. Coming to terms with that is already a difficult step to take. So what are we gonna do? Well, for the Na, mit moment, teszünk? all we can do is try and reduce the harm that is being caused by this decree. For example, Igen. by providing vision bearers with safe refuge, or manufacturing counterfeit visions for them as a contingency measure. You're telling No. Paimon that there are people out there who can make fake visions? Fake visions! Don't underestimate the talents of What? the craftspeople in Hanamizaka. To the naked eye, their counterfeits are indistinguishable from the genuine article. The problem we are facing right now is that Master Masakatsu, who is providing us with counterfeit visions, Kicsit has érdekes. recently been arrested by the Tenryou Commission. Ó, el lett fogva. So they found out about it? Nem mehetsz, csak simán... We knew it was not a long-term solution, and that it was only a matter of time before it would be exposed. Elmegyünk a Vision But we Hunt cannot decree-re simply és... abandon Master Masakatsu. Érted, hogy értem. Exactly. I feel the same way. But given mine and Toma's identities as part of the Yashiro Commission, breaking him out of prison would risk dragging down the reputation of the entire Kamisato clan should we be caught. That would only serve to cast suspicion on any future activity we might seek to attempt. Ja, majd én By kiszólítok, no persze. means do we intend to place the burden of such a task on your shoulders alone. When you are ready, go to Hanamizaka and look for a fireworks shop run by the Naganohara family. There, you will find someone who can help you. Jó, megbeszéltük Ayaka mindenképpen. Hát akkor menjünk. Akkor legyen ez. Szia, kutyus! Go to Naganohara Fireworks. Jó, menjünk oda. Szia, cica! Wow! Repülünk, és úgy! Egy nyílt záport vetettem a fejükre. If you think your elemental powers are enough to resist the Vision Hunt decree, then you'd better think again. Believe me, you're not the first of your kind we've encountered, and we've seen the same unpleasant outcome time De rendesen elveszik a visionjeiket, hallod?
Can't you make an exception? I just got this vision. I won't even use it, I promise. So this is the vision hunt decree in action, huh? We can't just sit around and watch things unfold. Na jó van most már! Gyerekek! Ezek a Almighty Shogun kibaszottul csinált egy szervezetet arra, hogy elrabolja az emberektől a visionjeiket. Ezt nem hagyhatjuk. Ezért fogom és szétbaszom az összeset. Na kisfiam! Hogy volt az, hogy te elveszed? Hey, wait. Huh? Te ki vagy? There's someone trying to get our attention. Ki az? Come on, this way. Ez is játszható karakter. What's going on? Can't you see we need to go help? Te ki vagy? Shh, quiet. Just sit tight and watch for a moment. Hey, this isn't right, you know. Just because you don't have a vision doesn't mean you can sit back and watch others in trouble. Huh? Hey, wait. You do have a vision. Shh. If you don't keep your voice down, I won't have one much longer. Dehogy nem, hát én szétütök mindenkit. Here, take it. És kajak elveszi? Wise choice. All right, let's go. De nem áll. What should we do now? He's already given up his vision. Doesn't he know what could happen to him after losing it? This is your fault. You're the one who stopped us from interfering. Igen. Many thanks, Miss Yoimiya. If you hadn't swapped me a fake just now, I'm sure I would have lost it. Oh! Ja, jó van akkor. Csak egy... No worries. You put on quite the convincing performance. Jó. Oké, és jó, ez csak egy kamu vision volt, amit elvettek. Jó van akkor. Oh, so that's what's going on here. And to think Paimon was about to unleash Paimonial wrath on Miss Yoimiya. Egy pillanatra... Jó, fel voltunk tüzelve. Think nothing of it. I could tell from your reaction we were on the same side. You just didn't know it, you know? Igen. Oh, right. Allow me to introduce myself. I'm Yoimiya, the current owner of Naganohara Fireworks. It ain't Hoppá! much, but it's honest work. Téged kerestünk. Great to meet ya. Téged kerestünk, igen. Practically everyone on Hanamizaka knows Yoimiya. She's the queen of the summer festival. Without her and the fireworks, summer on Narukami Island just wouldn't be the same. Tök aranyos ez a karakter. Wow, that's quite the introduction. Paimon loves fireworks. It's nice to meet you. Na, téged kerestünk. Stop it, Hanjiro. You'll embarrass me. As for thanking me, you'd be better off thanking Master Masakatsu. He's the one that gave me the fake visions in the first place. Master His handiwork allowed Masakatsu. me to keep my own vision. Whew, I can't even imagine trying to run the business without it. Ugh. Yes, Master Masakatsu is a good man. It's too bad good people seldom get the recognition they deserve. Szerintem ezt a... Huh? Do you guys know him too? You don't say. Then it sounds like the Shirasagi Himegimi has a plan. Awesome! I've been thinking about breaking him out too recently. But Igen. if I just marched straight in there by myself, I'd probably get Miss Kamisato in a whole heap of trouble. Nem baj, itt vagyunk. So, Kiszabadítjuk what about őket. if I join you instead? Jó, mehetünk. Sure, welcome to the team. Ayaka told us to go look for help at a fireworks shop. She must have meant you. Let's go, boys. Menjünk, menjünk. Seems like I finally got a new job to do. You know, besides hiding vision bearers in my shop, that is. So, Mr. Masakatsu is being held at the police station. Police station. I've already surveyed the area and found a way in. Oké. Ott egy srány. A háttérben, látjátok? Talk about a reliable source. Seems we've got the right person on our team. Not bad, huh? Let's go as soon as everyone's ready. Don't worry, Mr. Masakatsu. We're on our way. Jó. Kiszabadítjuk akkor az emberünket. Hova kell menjünk? Oda. Jó, viszont... Ja, akkor ez lehet, hogy a police station. Viszont mielőtt oda elmegyünk, azt én meg akarom nézni azt a shrine-t. Nem hiszem, hogy van hozzá kulcsunk. Hol van az a shrine? Itt van fenn. Nem hiszem, hogy van hozzá kulcsunk, de... De ki tudja. Lehet, hogy van. Az a baj, nem emlékszem, hogy hol kell szerezni a kulcsokat, de mindjárt kiderül. No time to lose.
Hopp, itt is van, srácok, az első inazumás elektrós shrine-unk. Amihez nincsen kulcsunk. Hol lehet szerezni ezeket? Ezt meg kell majd nézem, hogy hol lehet ilyen kulcsokat szerezni, mert már elfelejtettem. Jó van, mindegy. Hopp, ott viszont van valami ott fenn. Azt megnézzük. Azután pedig megyünk a police stationra kiszabadítani Master Masakatsut. Sziasztok, sziasztok! Kaptunk valami achievementet. Nagyon jó. Szép. Mi volt az, amit most kaptunk? Az achievement. Complete the 3 small wishes. Igen, az megvolt. Volt itt egy másik, ez. Defeat an electro summoner with no lightning totem on the field. Oh, oké. Nem idézte maga a totemjét. Jó, király. Nyilván nem, mert olyan gyorsan megöltem, mint a szar. Azért nem idézte maga a totemjét, köszönöm szépen. Aha. Kiszabadítunk. Áhá, ez egy izé. Domain, jó. Akkor viszont... nincs pályrónk. De ez nem baj, minket ez nem állít meg. Nem kell nekünk pályró, minek? Jól el vagyunk mi pályró nélkül is. Now that we're inside, this place is a whole lot creepier than Paimon imagined. Come on, this way. As long as we stay quiet, we've got a good chance. I certainly wouldn't want to end up locked away in here. Let's find Master Masakatsu and get out of here. We should split up. I've got a little present to prepare for Master Masakatsu. I'll be right back. Jó. Sure? Alright then. Just be careful not to get caught. Yes, you too. Kedves. Okés. Szóval. Hogyan, Katina, jó reggelt. Neked is jó reggelt. Hát szép jó reggelt, igen. Reggelt? Ez most komoly? De szétdaráltuk őket. Ez a zene a háttérben szétadja. Van itt esetleg valami... Ja, hogy az ott halálra oda leesek. Az úgy jó, nem? Jó. Na, ez a hely, ez tetszik. Ez az eddigi legjobb domain. Halál? Igen, jobban kell tréneljél, mert ez nem volt elég jó trén neked. Felfele? Még liftünk is van. Hello? Mi volt ez? Hát te kisfiam, nem mondták, hogy nem szabad megijeszteni az embert? Vagy töljek szét mindent? Én széttörök mindent.
titkos ajtó. Jók vagyunk. Close. Ez ilyen buffolós hely. Bocs, hogy csak most jövök, nem 5-kor volt egy kis túlóra. Amúgy valahol biztos reggel van. Amúgy igen, valahol biztos reggel van. Túlóra? Várjál, 4-kor végeztél amúgy. Várjál, 4-kor végeztél volna amúgy. 4... Hát egy 4 órát túlóra. Hát a 4 órás túlóra, ja. Annyi szokott nekem is lenni a 4 órás túlóra. Nem szoktam elvállalni, de... Show me what you've got. Show me what you got? Azt mondta, show me what you got? Kajak azt mondta? Jó. Burst forth. Witness my great Azt mondta, show me what you got. Én meg showolom, de akkor annak nem lesz jó vége. Nem láttatok még mindig? Na ez az, ezek már valami kihívást adnának, hogyha nem lennének ilyen gyengék. Hattól 20-ig? Jézus úristen! Hát akkor... De várjál. Hát 6-tól 20-ig az hogy? Hát... Az 14 óra. Nem csak 12 órát lehet dolgozni max egy nap? Vagy az... Vagy nem tudom. 14 óra egy nap, bassza meg. Azt a kurva. Az azért már... komoly. Itt egy titkos chest van? Titkos chest? Mi van itt? Titkos valami biztos van itt. Ott is a titkos chest. Tudtam ám. Nem kéne ezekbe beleessek, gondolom. Jó, közel volt. Ez a zene, ez tök jó. Még többen ennek. Life goes on. Allow me what you've got. Feel this ancient power. You must withdraw. Ultimate. Brace yourself. This is gonna hurt. Evil conquer back. I need just to train harder. Hogy ezt be kellett volna zárjam, és akkor nem lettek volna ilyen erősek. Oh well. Nem baj. Szeretjük a kihívásokat. Nagyon jó, és akkor már 2 van nálunk. Ja, hogy Németország, Penny. Ja, jó, mert ez a maximum 12 órát lehet dolgozni, ez azt hiszem, akkor lehet, hogy csak magyar törvény, vagy a faszom tudja. Németországban lehet máshogy vannak a dolgok. Na kis fejem, te mit áldogálsz itt egyedül? Veszélyes környék ez. Ez jó volt. Nem akarok felmenni. Hány ilyen kis szar gyűjtögessek még? Ez a harmadik már. Jó, mert 3 a elektrónak a jele. 3 kellett nekünk. Szia, fiam. Jól vagy? 1. Te hallod? Nagy lelkűen életbe hagylak, erre megtámadsz. Na szóval. Ott van a 3 szimbólum. A 3 oldalba. Több rejtett chest nincs, ugye? Nincs, jó. Akkor go be! Rejtett ajtó? Aha, ez is titkos ajtó? Hát még mennyire? Még mennyire, hogy titkos? Ez az egész tele lesz most ilyen ajtókkal. Körbejárjuk, mert a chesteket nem hagyunk itt. Mi nem hagyunk itt chesteket.
Jelentősen soha hasonló tűz, valahogy egy napról csak részünk, hogy saját populári netetben dolgozok, mindig mint kellene, valahogy mindig visszakapom, holnap és 5:45-kor kezdek. 4:30-kor kell és 5:40-kor kezdesz. Hú, basszus. Hát én délutános vagyok a héten, úgyhogy... Ja. De én is akkor szoktam kelni. Nekem is 5:50-kor van kezdés. Hopp! Locking you up was just the beginning. Ó, nincs jó állapotban, mister. Those Tenryou Commission fruits are torturing him. Hát megöljük őket, mármint hogy legyőzzük őket. Te, hogy kerültél ide? I can't bear to watch. If anything happens to Master Masakatsu, our whole plan will have been for nothing. Hey, you there! What are you doing? Ma'am. We were just teaching him a little lesson, that's all. Ugye ez nem a Raiden Shogun. That's Kujo Sara, adopted daughter of the Kujo clan of the Tenryou Commission. Pillanatra beszálltam. She's also a general in the Shogun's army. Ő a tábornok a Shogunnak a hadseregében. Ez se a legjobb változat. Ő lesz a boss. Ő megvan nekünk. Ő játszható karakter nekünk, ő megvan, igen. 4 csillagos. I'm sure you're well aware that torture is strictly against military regulations. Yes, ma'am. Ő legalább... You are unashamed of such disgraceful action. Ő folytatja, hogy mondják. Ő betartja a szabályokat legalább. Látjátok? Yes, ma'am. It won't happen again. Tehát azért nem teljesen gangsterben vagyunk, ő betartja a szabályokat. Tehát ő jó fej. Let's move while they aren't watching Master Masakatsu. Yoimiya, are you sure now's the right time? Who is that? Ajaj! Meghallottak minket. Go and investigate. Tójaj. Yes, ma'am. Hát... Miért? Hát meg legyőzöm őket. Sorry. I didn't mean to. Don't worry, I've got us covered. Time for my little present. Little present. Mit csináltál? Hoztál be tűzijátékokat, gondoltam. Fireworks? Huh? Was that an explosion? It sounded like fireworks. Quick, let's hurry. Biztos felvesznek. Jó lesz az. Fireworks were enough to distract them. Maybe more than enough. Szerintem biztos fel fognak jönni. Jó lesz az. Tudtam, hogy bízhatok benned. I was particularly proud of this batch. I decided to. Ez kicsit túlzás. De tetszik. Ez, hát igen, ez kicsit több tűzijáték volt. This is turning into a bit of a fireworks display. Well, fireworks are my craft after all. Every batch has to be spectacular. Look, the coast is clear. Now's our chance. Na, most gyors, szedjük össze. Gyorsan segítsünk neki. Gyere, futi. Masaku mester, Masakatsu mester, itt vagyok. Hopp, cutscene. 4K. Yoimiya, is that you? Milyen mikrofon? Audio technika AT2020. Master Masakatsu! Sorry we took so long. Oh, those awful guards. Come on! We've got no time to lose! They could be back any minute! Tényleg menjünk gyorsan, még őt visszajönnek, de... Hát, azt hiszem a... távolnak az itt van. Yes, leave. Before I let my judgment get the better of me. He's in serious condition. Be sure he gets immediate medical attention. És nem ellenünk van! Once he's recovered, it won't be long until I bring him right back. Well... Ez érdekes. You can bet we'll do all we can to keep that from happening.
Leave this place. Jó. Neki se tetszik a Shogunnak hogy mondják, dolgai. Jó. Akkor jó fej. Nem kellett vele csatázunk. Azt hittem, hogy boss fight lesz ebből, de hál' Istennek nem lett. Na. Precious chestet is kaptunk, és... Primogemet is, és ennyi. Megyünk ki ebből a domainből a picsába. We're finally out of that creepy place. Igen, Paimon. Finally, I've made it out of there. Master Masakatsu, how do you feel? Can you hold on? Don't worry. I think I can make it to the infirmary without keeling over. Oké. Jól van. Nem a legjobban, de jól van. I'll take him to get treated. I'll treat you to a round of drinks once this is all over. Meghívsz? Ó, kösz. Ingyen tűzijátékot kérek. Good thing we were able to rescue him. Igen, és ő mi oldalunkon volt, nem teljesen, csak... Do you think she was making up for how the guards were treating him? It seems as though there are some okay people among the ranks of the Tenryou Commission. Though Paimon would never agree with their actions in the Vision Hunt Decree, of course. Te is tervezel streamelni? Hajrá! Jó cucc ez. És... Jailhouse Fiesta, és nem kapok XP-t! Várjál, vissza kell menni össze a te házba, azt utána már megkapom az XP-met szerintem. Amúgy ez a gép se rossz. Amit leírtál. Nem annyira gyenge az. Hidd el. Let's go! I see. So Kujo-Sara stayed her hand. It would appear she still has some honor to her. I wonder if we should try establishing contact with her. Perhaps we could coax out some information. Ez a Toma, ez még mindig egy tök jó karakter. Meg Ayaka is. Don't forget, Kujo-Sara is also carrying out the Vision Hunt Decree. She obeys the orders of the Raiden Shogun without question. In her eyes, Master Masakatsu is of no threat to the decree. This is why she was so willing to allow his escape. If our true motives were ever divulged, she would act against us without a second thought. True. Though if you ask me, Akkor még, hát jó, nem a mi áldalunkon van, csak... Érted? Szimpatizálunk, inkább azt mondom. And we couldn't have done it without Yoimiya and the De ezt Traveler. tetszik, hogy itt ellenállásban vagyunk. You're turning out to be even more reliable than we expected. Mert eddig Monsterben meg Liu-ban nem volt ellenállás, mert nem volt minek ellenállni. De itt most van egy gonosz Shogun. Ellenállunk. Lázadás lesz, mint állat. Köszönöm szépen. Paimon nem csináltál sem. Jó, csináltál mindent terjesztésen. Things may have turned out very differently this time without the help of the Traveler. But if we wish to mount any sizable resistance against the Vision Hunt Decree, there is still much to be done. It is time we make ready our next set of plans. Na, mi a következő There's no lépés? need to rush, my lady. My lady. Things seem to have taken a turn for the better, at least. Not only have we rescued Master Masakatsu, but our list of allies appears to be growing. Yes, which reminds me. The Tenryou Commission seems to be making preparations for a celebration. They call it a ceremony of sorts. And the number of samurai out enforcing the Vision Hunt Decree seems to be waning. The days ahead may be more peaceful than usual. A ceremony, you say? Why would such a task be left to the Tenryou Commission? I don't know, but I'm sure it has nothing to do with us. Anyway, with the Tenryou Commission busy with preparations, we should have a little more breathing room than usual. Hát az a laptop se olyan gyenge You azért. do present a good point. Jó is az a Being in Predator. a constant state of alert will only tire us further. Jó az a Perhaps a Predator. period of rest is in order. Toma, what would you suggest? Na, Toma, mit I'd say a celebratory feast is in order. Might I suggest an evening of hot pot together? Funny enough, I learned a new hot pot game recently. I'm sure you'll find it quite amusing. A hot pot game? Hát ilyenről se hallottam még. De Paimonnak az a lényeg, hogy prepares an ingredient to add to the hot pot. Once the meal begins, we add all the ingredients together.
Then we take it in turns to close our eyes, pick an ingredient out of the pot, taste it, and guess whose ingredient it was. Anyone who guesses correctly can go again, and whoever finishes the meal with the most points is declared the winner. Tradition even has it that the winner receives blessings from the god of Hot Pot. Don't you think it sounds like fun? I've been wanting to give it a try. In fact, I've already got my ingredients prepared. Jó. You really do want to play, huh? Elfogadjuk. Well, sounds like we've got our work cut out for us. Time to gather some ingredients. But what should we choose? Ja, amúgy azon gondoltam, majd TikTokra is fogok ilyet csinálni. Ja. Melyik legyen? Klasszikus? Legyen klasszikus! Let's see what we've got here. Fresh fish fillets, shrimp, bamboo shoots. Jó van. Az jól hangzik. Paimon can't wait. Az jó lesz az. Egyébként örülök, hogy tetszik. Paimon never thought we'd be the only ones to actually put anything edible into the pot. Don't go wasting the rest now. Wow, ez jó sok. Fú, ennyi való. This was possibly the scariest looking hot pot Paimon's ever seen. Az néz ki a legjobban. Amelyek úgy néznek ki, mintha fagyi lenne. De nem fagyi ez, hanem tudjátok, a pálcikás. Nem tudom a nevét. Ajaj. I'm afraid it's your own fault for adding all those strange ingredients, Toma. The soup flavor wasn't quite the same afterwards. The traveler's normal ingredients. I still couldn't guess any of them correctly. Hát persze, mert ezek... The one who added those little cakes, Ayaka? I think the traveler ended up eating one. Cakes? Torták? Think of the texture. I must apologize. To be perfectly honest, I thought the cakes would be a tasty addition. Uh-oh. I'm definitely not okay. I need to lie down. Szerintem Toma, ezt engedd el mára. A pálcikás cuccot, azt, igen, azt nem kóstoltam még, de majd megfogom. Majd jövő hónapban lesz Mondokon. Majd ott megkóstolom. Guess I've been feeling unlucky recently and wanted the god of Hot Pot's blessing. Perhaps I did get a little carried away. Still, I couldn't be beaten at my own game first time around. Mondjuk, ja, az is igaz. My luck has already taken a turn for the better. I can sense it. So persze. without further ado, I hereby declare that the winner of today's Hot Pot Challenge is me. Ki más lenne, persze. Good effort, team. Ki más lenne? Another important job taken care of. Next on the agenda, some well-earned rest and relaxation. Rest and relaxation. Csak egy kibaszott lázadásról, amit meg kell szervezzük, de ráérünk, figyelj. Then some rest would be a welcome change of pace. And with the extra time, there are some other matters I wish to attend to. Let's all take some much-needed time off. After a few days' rest, we'll reconvene at the Komori Tea House and discuss our next operation. Yo. Downtime is hard to come by these days, Legyen so az. be sure to make the most of it. I'll tidy things up here and start thinking about our ingredients for our next round. There's gonna be a sequel? A sequel? Sure, why not? We should play again now that everyone knows the rules. I'll see you all later. Nagyon szereti ezt a gémet. Toma, az kell. Toma, meg kell szerezzük. Na most mindjárt viselünk majd egyet. Ki kell, hogy jöjjön, Toma. Jó, fedezzünk fel. Megkapom az XP. 55-ös! World level 8! Kimaxoltuk a gémet! Jó, nem a gémet, a world levelünket kimaxoltuk. Maxos. Hát nem maxos, mert még van 60-as szint, az a maxos. De, kérlek szépen. Hoppá! Rinsh Harunak köszönöm szépen a követést, nagyon szépen köszi. Ott is van, ott a world level 8. Mi van? Mi van? Istenem, érdekes, ez egy nagyon jó game, csak szeretném jelezni. Hopp, hopp. Oh, guys. Most, várjál. Kicsit le kell nyugodjak, várjál már. Jó.
Halál. Ez a kunai, ez már visszatérő elem streamekbe. Ezzel kell egy kicsikét így ezzel basztatom magam, hogyha éppen így várakozni kell, vagy valami. Tudod a sztori meg ilyenek. Na, szia kutyus! Örülök, hogy itt voltál. Köszönöm szépen. Felhúzzuk. Mennyi időnk van még? 10 perc. Hát, annyi elég lesz. Persze, hogyha most automatikusan bedob a következő sztori részbe, akkor nem biztos. Nem baj, ezt a pár... Ki tudjuk tolni egy 10 perccel még, nem? Kitoljuk. Mi történt? Something has come up, and I would like to request your assistance. But you ought not be nervous. This is not coming from the Yashiro Commission. Mondom, Ayakának ez a kesztyűje, hogy így a gyűrűjéhez feljön egy varrat, meg hogy így az egész balujját így lefedi, ez szerintem tök jó. Tök jó karakter design. Az anyját! Ó! But in my view, you are the only person I can entrust this to. Persze, trustolhatsz bennem. I was sorting through some old family belongings when I found a notebook that belonged to my mother. She wrote about all kinds of things. Igen. Mostly of little consequence. But what drew my attention was a name. It is one that I have never heard before, so the fact that she mentions it so frequently, it makes it difficult for me to ignore. Probably your mom's best buddy, right? Never. And although my mother and father passed away many years ago, ne, meghalt az anyukája is. familiar with the vast majority of Ja, hogy nincsenek más, nem élnek a szülei, ó. I am very curious about this mysterious individual. I would very much like to Ezt meet nem them. tudtam. Hát akkor... According to the notebook, Akkor their name konkrétan... is Tsubaki. This Tsubaki? seems to have been someone very important to my mother. Someone with a lot of personality, who liked to have fun. Ismerjük, nem Tsubakit? Vagy nekem... nagyon ismerős ez a név. Viszont akkor, mint kiderült, ő ugye konkrétan mivel már nem élnek a szülei, ezért azt hittem, hogy az apukája, vagy a szülei a fejei ennek a klánnak, de nem, akkor konkrétan már nincsenek szülei életben, tehát akkor ő a klánnak a feje. Szóval akkor, jó, akkor még fontosabb emberré lépett elő. Most ebben a pillanatban számomra. Ő vezeti a klánt, bazd. No. Her address is given in the notebook. We can head straight there. I wanted you to assist me with the preparation of trading gifts. Le van írva a címe, bazd meg. Leírta a címét a jegyzeteibe. Everything I have told you in strict confidence. Leírta a címét, érted? The proper course of action would be to involve my brother and visit her together. But he is terribly busy at present and... Aha. Tesója az meg el van foglalva. Milyen játékokkal játszok még ezen kívül? Hát... sok mindennel, de a legtöbbet igazából az összes játékot, amivel játszok, azt megtaláljátok a YouTube-omon. Várjál, mik vannak? Várjál. Játszottam Minecraft-tal, Need for Speed, Most Wanted, de most az is még megyeget. Kingdom Hearts-szal, Final Fantasy-t azt nagyon élem, az most fog megjelenni majd. Azt végigjátszásba. Lego Star Wars majd most fog megjelenni áprilisban, azt is végigjátszunk. Hát igazából minden, amit el tudsz képzelni. Apex Legends-et nagyon sokáig toltam. Vagy lehet, hogy valamikor azt is megint előveszem. Már abban nem, az még a videós karrierem, tehát a videós dolgok előtt volt, mert márciusban kezdtem el videózni kb. Egy éve már. Baszki, már egy éve? Úristen. Mindjárt meg lesz egy éve. Még nincs meg egy éve, majd következő hónapban lesz egy éve. Szóval ja, meg Call of Duty-ztam is sokat. Battlefield-eztem is, de ezek nincsenek fenn a YouTube-on. Na! Rainbow Six Siege-eztem. Az viszont már akkor volt, amikor YouTube-oztam is, szóval azt vissza tudjátok nézni. Meg ilyen dolgokat, de ott van a YouTube, meg tudjátok nézni. Na! Hol tartottam? Ja, igen! Jó, igen, ott tartottam, hogy megvan a level 8, a world levelünk maxos. Úgyhogy elmegyünk az Adventure Guildhez.
Ami... Hol az Adventure Guild? Ez a kis iránytű. Ott. Ott az Adventure Guild logója. Elrongyulunk oda. Hol volt? Itt. Ó, Phasmophobia is ment, abból csak egy stream volt. Az... ja, hát... Nem tartott sokáig, de viszont... 55-ös szint! Bám! És akkor... 60-as lesz a maximum, azt nem most fogjuk még elérni, de az 55-ös a lényeg, mert azzal megnöveljük a world levelünket maximumosra, és ezzel sokkal magasabb szintűek lesznek a sima enemik így open worldben, így, az open worldben magák. Viszont ahhoz, hogy ezt most megcsináljuk, kéne nekünk egy olyan, hogy World Acceleration Quest. Várjál. World Quest. Archon Quest, Story Quest. Nem, nekünk World Questek kéne szerintem. Kell egy olyan, hogy Acceleration. Vagy ehhez már nem kell? A felkelhatott azt... Ja, nem mutatsz ezekkel a kérdésekkel, azért vagyok itt. Jó az. Felkelhatott azt nem játszottam ki, az úgy abban maradt. Mert lehet, hogy így streamekbe elő fogom. Mert rájöttem, hogy ez a videós formátum, az ilyen végigjátszásaimnál próbálom tartani a videós formátumot, de aztán rájöttem, hogy Far Cry az nem nagyon fog működni, úgyhogy lehet, hogy azt majd streamekbe kijátszom, de videókban nem biztos, mert az úgy nem... Ja, de videókban lehet, hogy majd játszom vele. Kijátszuk majd videókban. Na, hol van a World Acceleration? Mert itt nincs. Hol van a World Acceleration? De tényleg kéne lennie egy olyannak. Ja, hogy ezt, ja, már a scope-ba is ki lehet játszani. Hát nem tudom, majd még kiderül. Viszont, még miért tovább megyünk, én gyorsan megkeresek, rákeresek basszanak, hogy miért nem. Genshin Impact, World Acceleration, World Accession Quest. Vagy várjál, nem, legyen inkább az, hogy World Level 8. Extension Quest. Én nem találom, hagyjak meg, srácok. Hol? Várjál. Ezt nem találom. Mindegy, akkor legyen az, hogy... Várj, gyorsan... Tudom, hogy fogjuk megtalálni, várjátok? Tudom, hogy találjuk ki. Elmegyünk ide mondjuk. Megnézzük, hogy az enemiknek a szintjei feljebb mentek. Ha feljebb mentek, akkor nem kell megcsinálni a World Acceleration. Merre vannak az enemik? Erre. Ó, ezek meghaltak már sajnos. Nem is tudom, hogy ki lehetett az, aki megölte őket. Hol vagytok, enemik? Nem kell féljetek tőlem. Csak megöllek titeket. Hello? Na, ott már vannak enemik, az jó lesz. Az pont jó lesz. De szerintem itt is vannak, úgyhogy először nézzünk át így inkább. Sőt, elvisszük ezt a kis bigyuszkát. Várjál, ott van egy izé. Ott van egy elektrokulus. Ezt felszedjük.
Rincs Haru, de az ahhoz kell, hogy magasabb legyen a world level. De hát azért mondom, hogy eddig mindig úgy volt, hogy felléptem egy szintet, megkaptam a ajándékokat, tudod, mondjad már, hogy hívják az Adventure Guildbe, és akkor utána el kellett menjek egy ilyen World Exploration questre, és csak utána lépett feljebb a world levelem, de most látom már 8-as. Szóval az utolsó ilyennél, amikor 7-ről 8-ra megy, akkor már nem kell ilyen questet csináljuk? Mert akkor az pog. Az úgy király. De azért vagyok itt, hogy most leteszteljük. Megnézek egy sima enemit így a Open World-be, hogy hányas szintűek. Csak először jövök erre a fára, és meggyújtom ezt a Electroculust, mert egyébként srácok, nem tudom, tudjátok-e, nem tudom, mondtam el már, de a célunk az, yes, hogy kimaxoljuk a helyeket. Mert amikor régebben játszottam, látjátok, akkor még nem volt meg ez a videós csatornám, meg ilyenek, akkor is az volt a célom, hogy mindent ki 100%-oljak, és hogy látjátok, ki 100%-oltam sok mindent. Ezek sajnos itt csak ilyen 90-esek, mert ez már kicsikét nehezebb volt ki 100%-olni, de az a célunk, hogy unblock minden 100%-os legyen, fullosan, achievementek meg minden. Szóval ja, el fog tartani egy ideig, de hát ez a cél. Viszont elméletileg van elég geoguluszom, nem, az a liués volt. Elektrokuluszom, és feljebb fejleszthessem ezt. Szóval megnézzük. Workship statue. 10 kell hozzá, 16 van. Offeral. Ez már is szebben néz ki. Szeretném jelezni. Várjál, már most jut eszembe. Tényleg nem kellett? Jaj, tényleg srácok, jól van, hát eszembe jutott. Nem az, hogy nem kellett quest. Az jutott eszembe, hogy a ER30 az már olyan régen volt, hogy nem emlékszem rá. Viszont most jutott eszembe, hogy honnan lehet kulcsokat szerezni. Feljebb fejleszted a tornyaidat, és akkor kapsz egy kulcsot a shrine-okhoz. Jól van, hát basszus! Tudod, már én már olyan rég felfejlesztettem, összegyűjtöttem az összes Geogulus meg Anemoculust, aztán ez így elfelejtettem. Mindent felfejlesztettem maxra, azt hello, jó napot kívánok, azt elfelejtettem, honnan lehet ezeket szerezni. De jó, várjál már! Akkor nem is kell a sztorival eljuss csak ide, hanem most csak simán átváltok a Travelerre, és meg tudom fogni a statue-t. Oh, resonate with electro! Igen. Unlimited power! Hát milyen jól néz ki ez a lila. Nem? Na nézzük már meg, mit tud. Mit tud? Várjál meg, muti? Várjál, nem, harc! Harcba fogod megmutatni, hogy mit tudsz. Eddig az Anemós az jó volt, a Geos Traveler az... hát... az gyenge volt. Na, ott is van a harc. Viszont... az elektrós Traveler muszáj, hogy valami baszó legyen. Muszáj. Mutasd, mit tudsz. Akkor lehet, hogy még fel is fejlesztek. Aha! Ez nem volt rossz, mutasd csak. Mutasd még egyszer. Ez ilyen sok enemy ellen, ez így jó. Mindjárt megnézzük, hogy mit tud a ultia is. Ez a Traveler, elektrós, ez jónak tűnik. Nem tudom mi az ultimate, az gyors megnézzük. És egyszerre 3 enemit is szét tudok darálni ezzel a képességgel. Ez az elektrós... ez az elektrós Traveler, ez tetszik. Azért dincselünk ilyen keveset, mert level 1-es kard van a kezébe. Na, mutasd azt az ultimate-et.
Hát az ultimate az nem volt annyira jó. Na mindegy, Childe, végezzük ki őket. Hol van a... Megöltem a nagyot? Ja, jó van akkor. Nem... 88-asok voltak ezek. Nem tudom, hogy most nagyobb szintűekkel nem emlékszem. De szerintem akkor is valami 80-as körül voltak. Nem tudom, de itt van egy elektrokulus, felszedjük. Meg kell majd csináljam azt a... elektrokulus keresőt. Mert mindegyik ilyen... Nationben van egy ilyen kereső, amit le lehet craftolni, és akkor az megmutatja, hogy merre van a... Ja baszki, ez a kulus, ez itt van alul, csak ott van egy ilyen... Mondjad már. Várjál, mert be tudok ide repülni! Na mész a gecibe. Hát nekem erről miért nem szólt senki, hogy nem kell unlockoljam azt a szart, hanem be tudok repülni. Bazzeg, hát itt mióta lehetett berepülni? Feel this ancient power. Life goes on. Á, jó, hogy felfejlesztettük a Childunkat. Mármint a Childnak azt a képességét, maxosra. Sokkal jobban darálja. Én ezt nem tudtam, hogy itt be lehet jönni felül, hallod? Ez mindig is itt volt? Múltkor nem láttam észre. Ja, az a kódunk az még mindig nincsen meg, vagy az a izé, amivel át tudnánk itt menni, sajnos az még mindig nincsen meg. Jó, hát akkor viszont srácok szerintem... már ennyi volt. Ja nem. Ó, hát nem, hát srácok, a legfontosabbat nem fogjuk kiadni. Reméljük, hogy van elég Primogemünk, és csinálunk egy multit. Ugye? Viszont ilyenből csináljuk. Nem fogunk, nincs elég, szerintem nem tudunk multizni. Hetünk van, az nem elég egy multira. Hát akkor egyesével szétdaráljuk persze. Azt mondja, elméletek, ebből is van egy. Bám! Ott az 5 csillagos kicsing. Hát nem. Nem baj. Azt mondja, zhongli, ez pedig... hát inkább ezt fogjuk csinálni, mivel Ganyu-t az nincs meg. A zhongli az megvan, Ganyu nincs, úgyhogy... Ganyu! Gyere ki! Essél ki! Hát nem. Milyen karaktereket tudok még megszerezni belőle? A Shogun meg tudom szerezni? Tomát? Toma benne van? Ganyu. Kiching nincs. Nincs benne. Akkor melyikben van benne? Csak ebbe? Hát ebbe sincs benne. Várjál. Nincs benne a Shogun, ezt nem basztatok fel. Holnap is sétálsz haza? Nem tudom, majd kiderül. Nem lehet megszerezni a Shogun. Nem, akkor leszarom, akkor ezt mit tud. Akkor is most nyitunk egy 5 csillagos, tök mindegy mire, 5 csillagos lesz az a lényeg. Nem. Ezt az 5 csillagost akkor is kinyitjuk, bazd. Játék velem nem baszol ki. Nem. Nem. Gyerünk 5 csillagos Ganyu, repülj ide! Add ide azt a Ganyut. Majdnem! Nem baj, 4 csillagos is jó. Beidó. Hát... nem az, amit szerettem volna, de... nem szólok be. Nyitunk még egyet, csak a vicc kedvéért. Ebből már nem fog semmi kiesni, mert most volt egy 4 csillagos pitting. De figyelj, sose tudhatod, hogy mikor dobja be az 5 csillagost. Hát... sajnos ez a játék ez túlságosan is sem szeret kedvezni így az embereknek, így
5 csillagos karaktertetején. Sajnos. Mindegy. Hol van Beidou? Itt van. Beidou, kapsz egy Constellation. Ja! Egy fullos a Constellation-je. Ja, jó. Akkor nem kapsz. Jól van. Pedig akartam neked Constellation-t adni. Na mindegy. Jó van, guys. Az lesz, hogy befejezzük a mai napot. Ez így tök jól néz ki. Mindegy. Ja. Hát ez így most jól néz ki. Nem baj, figyelj. Megoldom. Így. Még mindig látszódik. Nem baj. Köszönöm szépen, srácok, hogy velem voltatok. De az a lényeg, hogy lássatok be ezzel. Így. Nem? A Raiden Shogun. Hát nem jutottunk el ma hozzá, de sokat haladtunk azért. Legközelebb majd vasárnap fogjuk folytatni. Akkor lehet, hogy 2 stream is lesz vasárnap, még nem tudom. Mert lehet, hogy lesz valami... Lehet, hogy lesz egy stream, amivel Genshin Impactozunk, meg egy stream, amiben majd haverokkal játszunk valamit, még kiderül. És... Ja, de szombat este... Nem, szombat este nem, mert szombaton is dolgozok, mindegy. Vasárnap az biztos, ja. Úgyhogy remélem, hogy akkor is velem tartottatok, srácok. Ha esetleg tetszett ez a stream, vissza tudjátok nézni a YouTube-omon. Van egy VOD csatornám, ott az egész fel lesz, viszont van egy földcsatornám is, ahova meg lesz összevágva belőle egy videó, ami a fontosabb történéseket fogja tartalmazni, szóval azt azért ajánlom figyelmetekbe, mert az faszacuc. Aztán ja, legközelebb találkozunk, addig vigyázzatok magatokra, és csőztök! Ciao. Ciao, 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 ciao. Hello.